október 5-én, 17 óra 30 óra körül időben a Budapest 5. kerület Fővámház tér 5, a régi Dimitrov tér 5 szám előtti parkos részen Szomolányi Károly, 49 éves üzletvezető helyettes, budapesti lakost ismeretlen tettes megtámadta, majd a nála lévő 1.663.000 forint készpénzt elvéve ismeretlen helyre távozott. Tehát olyan embereket keresnek, akik látták, hogy ezt a pénzszállítót leütötték, és a táskáját elvitték. Így igaz. Amennyiben valaki látta ezt a bűncselekményt, vagy valamilyen információval rendelkezik ezzel kapcsolatban, úgy a legközelebbi rendőrkapitányságot, rendőrt, vagy a 07-es központi számon jelentkezni szíveskedjen. Úgy néz ki, hogy 10 millió forint volt a gépkocsiba, és a igen, KP-ba, egy sportáskába, és kérlek szépen, a rendszámot azt tudjátok, ugye? Na, hát olyan 6 óra magasságával kiáll az úriember a garázsából, be akarja zárni a kerti kaput, amikor álarcos emberke egyszerűen, igen, egy fő vesetájékon átlövi. Tehát annyit tudunk, nem tudjuk, sajnos nincs hüvely. Úgyhogy most tisztázzák a srácok a kórházban, hogy mi történt valójában, milyen fegyver volt, mi a személy leírás. Igen, beugrik az autóba és elmegy vele. A Honvéd kórházba szállított férfit riportunk készítése idején műtötték, állapota válságos, az orvosok megállapították, hogy a jelenleg munkanélküli férfit két lövés érte. Az áldozat szerint a támadó géppisztollyal lőtt rá. A merényletnek nem volt szemtanúja. A megsebesített férfi felesége és gyermeke nem hallotta a lövéseket, sőt a szomszédok sem figyeltek fel semmiféle zajra. Ebből a rendőrség szakemberei arra következtetnek, hogy a támadó hangtompítót használt. A lövöldözés helyszínén végzett kutatás felemás eredményt hozott. A rendőrök nem találták meg a hüvelyeket, ám az egyik lövedék magját igen. A ház szélső garázsának ajtajában becsapódási nyomokat is rögzítettek, feltételezhető tehát, hogy az egyik lövedék áthaladt az áldozat testén, és úgy fúródott a garázs ajtóba. Ekkor már azt is sikerült megállapítani, hogy a támadó 7.65-ös kaliberű fegyvert használt. A merénylet okai egyelőre nem ismertek. A kriminális értesülése szerint az áldozatot kora reggel telefonon keresték, a családja sem tudja, hová indult és miért vitte magával a 10 millió forintot. Az elrabolt gépkocsit 8 óra 35 perckor a 16. kerületben a Bercsényi utcában megtalálták a rendőrök. A pénz és a merénylő nélkül. Túl az alvilág bosszújának Budapesten. A brutális módon meggyilkolt 53 éves asszonyt egy Mazda csomagtartójában találták meg a 13. kerületben. A Csavargyár utcában az arra járók arra lettek figyelmesek, hogy az ott parkoló piros Mazdából csöpög a vér. Értesítették a rendőrséget. A kivonuló nyomozók az autó csomagtartójában egy halott nőt találtak. Az asszonyt brutálisan megverték, majd több lövéssel megölték. Úgy tűnik, hogy a hölgy rossz időben volt, rossz helyen, és egy vétlen áldozata lett egy bűncselekmény sorozat végének. Valószínű, hogy az alvilág emberei igazából a képen látható férfit keresték, aki a meggyilkolt nőveje és feltételezések szerint a fekete olajüzletek egyik szereplője. A férfi ismeretlen helyen tartózkodik. A rendőrség nagy erőkkel folytatja a nyomozást az ügyben. A lisztára nem lehet a délben Angyalföldön, ebben a piros Mazdában találták meg az áldozatot, és ezek a csomagtartóból csöpögő vércseppek tűntek fel a járók előttnek. Perceken belül kiérkeztünk, a kollégák a csomagtartót fölnyitották, amiben ismeretlen női holttestet találtunk. A gyilkosság felfedezését követően rövid idő alatt megérkeztek a Csavargyár utcába a budapesti rendőrfőkapitányság életvédelmi alosztályának nyomozói is. Nem sokkal később már azt is tudták, ki a Mazda tulajdonosa. A férfi élettársa a helyszínre érkezését követően azonosította az áldozatot az édesanyját. A helyszíni szemben során megállapítottuk, hogy az idős sértettet brutálisan bántalmazták, majd a bántalmazás során, vagy a bántalmazás végén egy kis kaliberű fegyverrel lelőtték. Majd úgy gondoljuk, hogy betették a Mazda csomagtartójába, és a feltalálási helyre szállították.
Egészen biztos, hogy nem a feltalálási hely volt a bűncselekmény elkövetésének a helyszíne. Az, hogy hol történt a bűncselekmény, azt még pontosan nem tudjuk. A gyilkos kegyetlensége, az áldozat megtalálásának körülményei, és az a két tény, hogy egyrészt a rendőrorvos szerint a gyilkosságot péntekről szombatra viradóra követték el, másrészt a Mazda tulajdonosa szombat hajnalban eltűnt, arra utalt, hogy valamiféle leszámolás vagy figyelmeztetés állhat a háttérben. Vagyis a célpont az áldozat lányának a barátja lehetett, és a szerencsétlen asszony rosszkor, rossz helyen tartózkodott. Vasárnap azonban fordulat történt az ügyben, az eltűnt férfi önként jelentkezett a rendőrséget. Igazából nem tudta, hogy miért ölték meg a barátnőnek az édesanyját. Ő üzletemberként él és mozog. Nagyon sok olyan üzletemberként él és mozog, ezt idézőjelbe kell érteni. Ő neki nagyon sok olyan kint lévősége van, tartozása van, amiért őt mostanában keresték. Egy konkrét esetre gondolt, de hát ez nem olyan nagy összeg, ami indokoltá tenni azt, hogy egy brutális gyilkosság legyen a pénzösszeg visszaszerzéséből. Ez az az eset, amikor 700 ezer forinttal tartozott valakinek, és megfenyegették, hogyha nem mondja vissza, akkor végeznek vele? Igen, nem úgy fenyegették meg, hogy végeznek vele, hanem egyszerűen keresték, hogy vissza kéne fizetni ezt a pénzt, és jó lenne, hogyha összeszedné. Tehát az igazából nem hangzott el, hogy itt borzasztóan meg fogják gyilkolni. Úgyhogy ez az egy eset ül is tud, és ez teljesen friss volt. Nyilván ezt vettük az első szempontot, ezt vettük elő, és ez volt az első szál, amin dolgoztunk. De mivel tűnt el a lakásból érték, méghozzá elég furcsa módon, mi számunkra érthetetlen módon tűntek el a tárgyak, így arra is gondoltunk, hogy feltehetően mehetett oda egy egyszerű rabló is, aki mondjuk nem tudta, hogy otthon van a maga, vagy tudta, de nem érdekelte, és bement azért az értékekért. Tehát ez jelent az, hogy furcsa, önök számára furcsa módon tűntek el az értékek? Az eltűnt tárgyak, azok nem voltak olyan értékesek a számunkra. Tehát ha egy pénzbehajtó megy, akkor az nyilván pénzt keres, és nem fogja elvinni mondjuk a televíziót. Hétfőkora reggel a nyomozók előtt már az sem volt titok, hogy a gyilkosságot megelőző este a család egyik ismerősénél, az áldozat lakásán fegyvert láttak. A nyomozás ezt a tényt sem hagyta figyelmen kívül. Hétfő reggel 4:80. Doszpot Péter őrnagy autójában volt. A támadó 4:43-kor érkezett a 15. kerületi Szent Korona utcába. Kezében ezt a dobozt tartotta, és azzal fenyegette meg a bank dolgozóit, hogy amennyiben nem teljesítik követeléseit, úgy a levegőbe röpíti az üzletet. 150 ezer forintot összepakolnak neki az alkalmazottak, ezzel megpróbál menekülni, az alkalmazottak utána szaladnak, és egy járókelő megállítja az üzlettől kb. 15 méternyire. Szóltak, hogy a szomszédban bankot raboltak, kimentem megnézni, hogy mi van, és az alkalmazott mondta, hogy viszik a pénzt, kérdeztem ki, azt mondja ő. Ráugrottam, lerántottam a földre, szomszéd hente segített, ennyi volt az egész. A bombának hitt doboz valójában teljesen ártalmatlan volt. A rendőrség tájékoztatása szerint a tettes tűzszerészként a rendőrség állományába tartozott, és meg nem nevezett indokok miatt éppen a napokban százalékolták volna le. Ismeretlen férfi csütörtök délután a 15. kerületben a Tatais vidéke takarékszövetkezet Szent Korona utca 27/B szám alatti fiókjának bejáratát vette célba. A kezében egy csomagot tartott és elindult. A takarékszövetkezet fogadójába lépett egy dobozzal a kezében, mely dobozról azt állította, hogy az bomba és az robbanni fog. Fölhelyezte ezt a kiszolgáló pultra, majd pénzt követelt. A dolgozók összekészítettek neki egy zsákba bizonyos összegű készpénzt, körülbelül 150 ezer forint értékben, azt magához vette, majd futva próbált elmenekülni a helyszínről, mert az utána szaladó hölgyek sikoltozására a járókelők figyelmesek lettek, és egy úriember egy hentes úrral együtt a földre teperték és ártalmatlanították. A helyszínre érkezett tűzszerészek megállapították, hogy a bomba nem egyéb, mint szigetelő szalaggal átkötött üres doboz, a detonátor zsinórja egyszerű fülhallgató, ami egy festékes dobozba vezetett. A tűzszerészekkel egy időben az ügyészségi nyomozóhivatal illetékese is megjelent a Szent Korona utcában, nem véletlenül. A merénylő főállásban ugyanis rendőr. Ebben az évben a fővárosban ez a harmadik ilyen jellegű bűncselekmény. Február 7-én a Népszínház utcai postahivatalban egy férfi küldeményt adott fel Szarvasra. Fizetés után piciny dobozkát vett elő, Parányi antennáját fölfelé fordította, ujját a fekete doboz piros gombjára helyezte és közölte, ez itt postarablás, ha nem kap pénzt, felrobbantja a csomagot.
Erre az egyik ügyfél egyszerűen belevágta az üvegajtóba, majd ártalmatlanná tette és átadta a rendőröknek. Később kiderült, a távirányító kartonpapírból hajtogatott fekete fóliával bevont doboz, a csomagon pedig nem robbanószert találtak a tűzszerészek, hanem Lenin egyik remek művét. Uniwagen Golf tűnik fel jobbról, vezetője lassan hajt, majd megáll. Azt nem látni, hogy hányan ülnek a golfban, és azt sem férfiak vagy nők, alig telik el néhány másodperc, a téren áldogálók közül odalép hozzájuk valaki. A BRFK akciósztálynak nyomozói már tudják, hogy miért. A Tököli út egyik házának második emeletén az ablakban ülünk, szemben a barostéri benzinkúttal. A mögötte lévő pavilon sortól 40-50 méterre foglaltuk el leshelyünket. Az akciót végrehajtó nyomozók kérése volt, hogy a támadás pillanatában ne legyünk a közelben, operatőrünk ezért választotta ezt a rejtekhelyet. Az éjszakai sötétség és a nagy távolság ellenére is jól látható, hogy többen várakoznak a téren, jobbára arab nemzetiségű férfiak. Ez egyébként megszokott a barostéren és környékén. Hónapokkal ezelőtt több információt kapott a budapesti rendőrfőkapitányság akcióosztálya arról, hogy a keleti pályaudvar környékén komoly drogelosztó hálózat működik. Az információk ellenőrzését és pontosítását követően kiderült, különböző arab országok hazánkban élő állampolgárai jó konspirált kábítószer értékesítő csoportot tartanak fenn, és komoly mennyiségű drogot forgalmaznak megbízóik parancsára. Most láthatják, hogy újabb férfi lép az autóhoz, semmi kétség tehát, hogy vásárlók érkezhettek, ám a jelekből ítélve nem kötnek üzletet. Talán azért is gurul néhány méterrel arrébb a golf, vagy éppen azért, mert a dílerek csak egy-egy adagot tartanak maguknál, mert ha a vevőnek nagyobb mennyiség kell, akkor időbe telik, míg azt eljutatják az árushoz. A történteket velünk ellentétben a közelben tartózkodó nyomozók jól látják és jól hallják. Ha tehát igaz a vevőkről szóló teóriánk, pillanatokon belül elszabadul a pokol. Igen, már lehet is látni, hogy a nyomozók ott vannak, a képek pedig önmagukért beszélnek. Hú. Mégis csak sikerült felvételeinkből láthatják, hogy időközben mi is leértünk a térre. A detektívek négy férfit fektettek a földre, és szigorú őrizet alatt tartják őket. Velünk egy időben az újabb erősítés is megérkezik. Egyébként egy hónapos előkészítő munkát követően döntött úgy a 8-as akcióalosztály, hogy ma este hajtják végre az akciót. A számba vett gyanúsítottak közül négyet sikerült elfogni. Több százezer forintot találtak náluk, az egyik dealernél pedig előre csomagolt drogot. Az már a BRFK illetékes osztályának a feladata lesz, hogy felderítse az elosztóhelyet és megtalálja a hálózat többi tagját. Tábornok úr, ez a BRFK érkezett a totózóba. Egy heti szelvényt vett magához, megvárta, amíg minden ügyfél távozott, és 18 óra 2 perckor a pénztárhoz lépett. Nála volt egy cetli, amire a következő felirat volt, tedd a pénzt a zacskóba. Eközben egy fegyvernek látszó, nagyméretű, sötétszínű tárgyat vett elő, és ezt a hölgyre fogta. Az időzített zár megakadályozta a helyiség teljes kifosztását, bizonyos összeget magához véve a helyszínről az ismeretlen támadó elmenekült. A rendőrség egyelőre nem talált olyan szemtanút, aki látta volna, hogy a fegyveres rabló merre távozott a totózóból. A kriminális értesülése szerint az ismeretlen 20 ezer forintot zsákmányolt. Alig néhány perccel a béketéri fegyveres rablás után a Terész körültnő 40... rendezi sorait. 8 óra előtt 10 perccel lavinaszerű robaj rémítette meg a budapesti Király utca lakóit. A reggeli időpontban rengetegen igyekeztek munkahelyükre, amikor a hallóbár bejárata elé helyezett pokolgép felrobbant. Először azt láttam, hogy a gomolygó füst áradt ki a hallóbár, vagy nem tudom pontosan, hogy hívják, milyen bárnak az ajtaján, és aztán csak a hatalmas robbanást hallottam. Miért lehet hasonlítani ezt a robbanást? Mekkora volt? Aki volt már síelni, azt tudja, hogy hasonlít a lavina robbanásához az a hang. Nagyot szól. Megijedtek nagyon? Meg, igen, kimondottan, felugrottam, és arra mi volt ez a nagy durranás?
A hatalmas erejű robbanás darabokra tépte az éjszakai klub bejáratát, és a légnyomás 100 méteres körzetben, több emeletes magasságban minden ablakot és kirakatot betört. A szétrepülő szilánkok megsebesítettek egy asszonyt, aki enyhe halláskárosodást is szenvedett, de sérülése nem súlyos. A tűzszerészek még nem tudták megállapítani, hogy pontosan milyen szerkezet robbant fel. Egyelőre csak annyi bizonyos, hogy nem házilag tákolt bombáról van szó. A merénylők valószínűleg csak figyelmeztetésnek szánták a robbantást, mert megvárták, amíg bezár a szórakozóhely. A pokolgépet a rács és az üvegajtó közé helyezték el a tettesek. Az indítékot most még csak találgatják a rendőrök. A fővárosi éjszakában kábítószerelosztó helyként ismert bár, egyes hírek szerint korábban az ukrán maffia érdekeltségi körébe tartozott, de azt, hogy mostanában kitartotta kézben a lokál irányítását, nem teljesen tisztázott. Valószínűleg arab vállalkozók húznak hasznot belőle. Az biztos, hogy papíron az a hölgy a tulajdonosa, aki másfél héttel ezelőtt egy kábítószer ellenes nyomozóval együtt szenvedett súlyos balesetet a Margit hídon. Vannak olyan híresztelések is, hogy a mai merénylet üzleti vita eredménye. Ugyanis információink szerint a budapesti kuplerályok tulajdonosai között régóta dúl a vita arról, hogy ki fogadja a fővárosba szállított SFOR katonákat. Annyi biztos, hogy a szétrobbantott üvegajtóra pár hónappal ezelőtt kiragasztották az SFOR feliratot. A balesetben megsérült tulajdonosnő csak 9 órával a detonáció után jelent meg a helyszínen, több olyan ember társaságában, akivel együtt mulatott az emlékezetes karambol éjszakája. Egy friss hír szerint már van gyanúsítottja a robbantásnak. A rendőrség egy 180-185 cm magas, 30-35 éves erős testalkatú férfit keres. A gyanúsított fehér kapucnis pulóvert, világos farmernadrágot és nyersbőr cipőt viselt, amikor a tett helyről a Terész körút felé távozott. A 25 járókelő tartózkodott a helyszín közvetlen közelében. A pokolgép röviddel 8 óra előtt robbant fel a halóbár portája előtt. Pont a gyereket vittem 3-4-8-kor az iskolába. Úgy megrázta a gyereket, hogy hátrafordult. Annyira megijedt, ennyi történt az egész. Utána hermetikusan lezárták az egész utcát, és kész. Hatalmas detonáció volt, tehát ha csak fölnézünk az ablakokra, ott látszik, hogy összes ablak kiment. Ijesztő volt, szóval szinte megmozdult minden. Robbanásra odaugrottam az ablakhoz, és láttam, hogy a halóbárból áradt ki a füst, minden kocsinak a riasztója megszólalt, ennyit lehetett akkor tapasztalni. A robbanóanyag az egy nem házilag készített robbanóanyag. Egy középkorú hölgy az, aki sérülést szenvedett, vágott sérülést, ezen kívül a hallása időszakosan károsult, és őt elvitték megfigyelésre kórházba, szerencsére súlyos sérült és könnyű sérült több személy nincs. Annyi van, hogy gépkocsik sérültek a helyszínen, és a környező házak ablakai törtek be. A híradó értesülése szerint a tűzszerészek megállapították, hogy időzítő szerkezet hozta működésbe a pokolgépet, amelyet feltehetően hajnalban egy fehér kapucnis kabátot viselő, erős testalkatú férfi helyzett a halóbár bejárat elé. A halóbár elleni támadás körülményeit a BRFK szervezetbűnözés elleni osztálya vizsgálja. A robbantással kapcsolatban a nyomozók délelőtt kihallgattak egy arab nemzetiségű férfit, akiről egyelőre csak annyit lehet tudni, hogy üzleti kapcsolatban áll a szórakozó helyet üzemeltető céggel. A moszkvai Kreml nevét viselő, a cégbíróság adatai szerint 1991-ben bejegyzett KFT fő profilja a vendéglátás, de partner közvetítéssel is foglalkozik. A cég ügyvezetője egy budapesti nő március 1-én éjszaka súlyosan megsérült, amikor terepjárója a Margit hídon villanyoszlopnak rohant. Az autóban ült a BRFK kábítószerosztályának egyik nyomozója is, akit életveszélyes állapotban szállítottak kórházba. Az eset nyomán lemondott posztjáról a szervezett bűnözés elleni osztály egyik vezetője, aki a balesetet szenvedett társasággal együtt, de külön autóban utazott. A rendőrség most azt vizsgálja, hogy lehet-e összefüggés a 10 nappal ezelőtti baleset és a ma reggeli robbantás között. Mindenkit ellenőriznek, aki kétes kapcsolatba kerülhetett a bárral és a nyomozókkal. Polgárok is beletartoznak, olyan személyek is, akik kapcsolatban állhattak bűnözői körökkel, és természetesen nem zárható ki azoknak a kollégáknak a szerepe sem, akik az elmúlt napokban érintettek voltak egy másik ügy kapcsán. A hallóbár ellen nem a mai volt az első támadás. Tavaly április 1-én már robbantottak itt egy kézigránátot, amely szintén jelentős anyagi károkat okozott.
A szórakozóhely tulajdonosnője 1996. január 9-én az akkor még általa üzemeltetett Nirvana bárban kapta az első figyelmeztetést. Azt továbbra sem lehet tudni, hogy a robbantások célpontja a bár tulajdonos, vagy valakik másnak akartak így üzenni. Nem csak robbantás. Mindössze egy könnyebb sérültje van. 8 óra előtt néhány perccel a szokásos reggeli csúcsforgalom jellemezte a Nagykörút és a Király utca sarkát. A járdákon munkába igyekvő gyalogosok, a trolli és a villamos megállók tele emberekkel, az utakon dugó. A boltok és az éttermek nyitáshoz készülődtek. Benyültünk az étterembe, 3-4-8-kor reggeliztünk, beszélgettünk, és egyszer csak egy marha nagy robbanást hallottunk. Kiszaladtunk, és csak annyit láttunk, hogy a hallóbárnak a rácsa felrobbant. Pánikot főleg az úttestre szakadó üvegtáblák okoztak. A környék összes kirakata és lakásablaka betört. A robbantásnak egyetlen sebesültje van, egy nő, akit könnyebb sérülésekkel szállítottak kórházba, és most megfigyelés alatt tartják. A baj lehetett volna sokkal nagyobb is. A bombát ugyanis igazi profik csúsztatták be a szórakozóhely vasrácsa mögé. Legalábbis ezt mondják a rendőrök. Egy nem házilag készített robbanó szerkezetet helyeztek az ajtóhoz, és az okozta a detonációt. A Hír 3 talált egy szemtanút is, aki munkába érkezve egy gyanúsan viselkedő kapucnis embert látott. A gyanús férfi 2 perccel a robbanás előtt a szórakozóhely vasrácsa mellett guggolt. Cipőjét kötögette, de ez elég zavarosan, mert elég sokáig tartott neki. Jó, hát én még ott állhattam kint egy 5-6 percig, addig kötögette a cipőjét. Szemtanunkat később a rendőrség is kihallgatta. A halobár történetében nem ez az első támadás. Volt itt leszámolásos lövöldözés és kézigránátos robbantás is. Legutóbb pedig a bár tulajdonosa szenvedett különös autóbalesetet a Margit hídon. Az autóban, amellyel egy oszlopnak ütközött, vele együtt utazott a BRFK kábítószerellenes osztályának századosa is. A rendőrről kiderült, hogy a baleset előtt főnöke társaságában éppen itt a halobárban mulatott. Még nem tudni, hogy pontosan mennyi, de minden bizonnyal több millió forinttal menekült. És kész. Hatalmas detonáció volt, tehát ha csak fölnézünk az ablakokra, ott látszik, hogy összes ablak kiment. Ijesztő volt, szóval szinte megmozdult minden. Körút felé az összes ablak, szinte nem is lehetett járni az utcán. És mire gondoltam, amikor a robbanás megtörtént? Mi futott át önön? Hát, hogy hova lehetne szaladni. A szakértők a detonáció erejéből, a pokolgép megtalált darabjaiból már a robbanás után fél órával megállapították, hogy profi készítette a bombát. Azt a megállapítást tették, azt a közlést tették, hogy a robbanóanyag az egy nem házilag készített robbanóanyag. Ezen túlmenően majd a vizsgálatot követően, amikor befejezték a vizsgálódást, fognak adni tájékoztatást. A robbanás a kora reggeli órákban történt, személyi sérülés van-e? Egy középkorú hölgy az, aki sérülést szenvedett, vágott sérülést, ezen kívül a hallása időszakosan károsult, és őt elvitték megfigyelésre kórházba, szerencsére súlyos sérült és könnyű sérült több személy nincs. Annyi van, hogy gépkocsik sérültek a helyszínen, és a környező házak ablakai törtek be. Azt azonban ekkor még nem tudták a rendőrök, ki és mikor helyezte a halóbár bejáratának a vasrácsa mögé a pokolgépet. Csak annyit, feltehetően időzítő szerkezettel látták el a bombát. A rendőrök később találtak olyan szemtanút, aki látott egy erős testalkatú 180-185 cm magas, fehér kapucnis pulóvert viselő férfit, aki a robbanás előtt a bár bejáratánál guggolt és úgy tett, mintha a cipőfűzőjét kötné meg. Ezt 2 nappal később az ipari kamerák felvételei is megerősítették. Az ismeretlen 6 óra 54 perckor a körút felül érkezett. Akkor még csak elsétált a bár bejárat előtt, és a lövöldetér irányába távozott. Egy óra elteltével pontosan 7 óra 43 perckor tért vissza. 3 perc elteltével robbant a bomba. Hogy ki lehet a titokzatos idegen, aki tudatta kamerák létezéséről is, hiszen az arcát is eltakarta, annak kiderítése a budapesti rendőrfőkapitányság szervezett bűnözés elleni szolgálatára vár. Több szálon folytatják a nyomozást szakértők bevonásával. A merénylet oka egyelőre ismeretlen. Egyes lapinformációk szerint a mulató vezetőjét figyelmeztették, azért, mert túl szoros kapcsolatot tart fenn a BRFK szervezett bűnözés elleni szolgálatának munkatársaival, márpedig ezt az éjszakai életben sokan rossz néven veszik. Más állítások szerint területszerző harc áll a háttérben, sőt, az is elképzelhető, a bár tulajdonosa nem fizetett védelmi pénzt, és így hozták tudomására, hogy fizetnie kell. De olyan vélemények is napvilágot láttak, hogy kábítószer áll a robbantás hátterében. Az kétségtelen tény, nem véletlenül robbant fel a pokolgép a halóbár bejárat előtt. Hogy mégis miért, arról a bár vezetőjének is megvan a véleménye.
Véleményem szerint ez nem igaz. Az iszlám vallásúak egymással soha nem fognak ebben az országban háborúzni. Az ukránokról nem tudok véleményt mondani, nem ismerem őket. A kriminálisnak vannak olyan információi, hogy az utóbbi időben olyan körök környékezték meg a várt, amelyek védelmi pénzt szednek. Érte-e ilyen hatás önöket? Nem, mert a köztudatban mai napig nem ivódott be, hogy ki ennek a bárnak a tulajdonosa. Meg lehet azt kérdezni, hogy ki a bárnak a tulajdonosa? Tavaly június 1-én megvásároltam a Kreml Kft-t. És ez a Kft üzemelteti? Igen. Annak lehet-e köze a robbantáshoz, hogy ön abban a gépkocsiban ült, amely balesetet szenvedett a Margit hídon, és egy kábítószer ellenes rendőr súlyosan megsérült? Sajnálattal tudom ezt, amit a sajtó, a tévé és a tömegkommunikációs dolgok lehoztak ezzel kapcsolatban. Ez egy szokványos, sajnálatos közlekedési baleset volt. Valóban egy születésnapi vacsoránnak a vége. Tehát a robbantásnak semmilyen módon nem lehet köze a balesethez? Véleményem szerint egyetlen dologban kapcsolható össze, hogy én beteg voltam, kórházban voltam, és a felépülésem időszakába kaptam ajándékba esetlegesen bárkitől ezt a robbanószert. Olyan újságírók is napvilágot láttak, hogy kábítószer áll az ügy hátterében. Erről mi a véleménye? Képtelennek tartom mindezt. Egyszerűen a ma egy Budapest éjszakai bárjában hetente 4-5, de minden héten ellenőrzés van. Mit gondol, miért terjedhette mégis a halomáról, hogy alvilági figurák járnak oda, az alvilág ellenőrzés alatt tartja, és az alvilág harcba szállt a bár tulajdonjogáért? Ezt sajnos nem tudom. Egy műsornak, amelyik hetedik év elkapni az ötödik meglépet. Pont ez az ötödik vált igen izgalmasan az elmúlt hetekben, ugyanis kabátja, ami eléggé egyedi, látják itt a képen kereszt csíkozás, olyan jobboldali képen van a szeptember 25-i felvétel. Szóval kísértetiesen emlékeztet a hallóbár robbantójának kabátjára. Itt látható egész pontosan. A felvételt a múlt héten átadtuk a rendőrségnek, akik azonosították az elfogott 4 férfit. Arab amfetamin kereskedőkről van szó egyébként. Az ötödiket, pont ezt, amelyik ilyen érdekessé vált, ezt nem sikerült megfogni. Az SBO, tehát a Szervezett Bűnözés Elleni Osztály kéri, hogyha valakinek van információja akár a kabátról, akár a kabát viselőjéről, akkor a 212-27-45-ös számon hívja őket. Tehát 212-27-45-ös szám. Vendégünk a bűnügyi főigazgató Ignác Távol. Pillanatában a környező épületek ablakai mind betörtek. A kocsi tulajdonosa Moab Hafez Izmail egyiptomi állampolgár a robbanás pillanatában éppen az utca túloldalán lévő saját tulajdonú éjjel-nappali üzletének ajtajában állt. Hafez Izmail ma exkluzív interjút adott stábunknak. Mint mondta, eddig azt hitte, hogy Magyarország biztonságos hely, de ezek után valószínűleg felszámolja üzleti vállalkozásait és elköltözik innen. Bárhol jártam a világban, ha magyar emberekkel találkoztam, mindig remekül eltöltöttük az időt együtt. Megcsókoltam őket. Egyszerűen meg vagyok lepve. Nincs a családunknak egyetlen ellensége sem. Hála az Istennek, hogy se én, se a fiam nem voltunk a kocsiban. Moab Hafez Izmail 17 éven keresztül volt az egyiptomi hadsereg ezredese. Magyarországra 1986-ban jött először, 8 éve hivatalosan is itt él, eddig sosem volt dolga a rendőrséggel. Sokak szerint azonban a tegnap esti robbantás folytatása annak a merénylet sorozatnak, ami hetek óta tart a fővárosban. Az esetek mögött valószínűleg a Budapesten tevékenykedő arabok és törökök piacfelosztási konfliktusa áll. Legtöbbször a sértettek sem árulnak el semmit, inkább saját eszközeikkel igyekeznek elégtételt szerezni. Az is komoly nehézséget jelent, hogy ezek a csoportok már olyan erős bázist alakítottak ki maguknak, hogy szinte lehetetlen beépülni közéjük. A rendőrségi törvény ráadásul nem szabályozza kellőképpen az operatív felderítést, márpedig enélkül nem lehet felgöngyölíteni az egyre nagyobb területeket szerző bandákat. 3 amatőr videós készített felvételeket. Az egyiket még aznap este bemutatta a kereskedelmi TV2 hírműsora. A másik 2 most először itt a kriminálisban láthatják. Ezek a képsorok távolról, illetve az ellentétes oldalról és közelebbről a robbantás utáni pillanatokat rögzítették. Azt, ahogy a lángol a Mercedes és a Zsuk, amikor felrobban a 2 gépkocsi benzintankja. Thank you.
gyakorlatilag 4 személy sérült meg, ez a 4 személy ez könnyű sérülést szenvedett, akiket a mentők el is láttak, elvitték, több robbanást hallottak, több detonációt hallottak. Gyakorlatilag a tűzszerészek most végzik azt a munkát, ami alapján a végleges következtetés levonható, hogy mi okozta a robbanást, esetlegesen profi, esetlegesen házilag készített szerkezet. A robbanást a Király utcában közlekedő trolibusz vezetője közvetlen közelről élt át. Végül is egy nagyobb volt, egy nagyobb robbanás, aztán hát utánsorban többi ilyen kisebbek voltak. Hány? Nem tudom, nem számoltam, egy olyan 2-3 még körülbelül, ami ugyan robbanás lehetett, nem tudom. Jelen pillanatban a kárelhárítás folyik, és a technikus, a szakemberek dolgoznak. Az eddig információnk szerint egy külföldi állampolgár tulajdonát képezi a gépjármű, ez a Mercedes, egyiptomi állampolgár, egyiptomi illetékességű. A nyomozást megkezdtük, a szakemberek átvették a helyszínt, a BRFK akció osztálya az elsődleges intézkedéseket úgymond befejezte. A detonáció pillanataiban a Mercedes tulajdonosa, a 14 éve hazánkban élő egyiptomi Hafez Izmail éppen a szemközti általa üzemeltetett élelmiszerüzlet ajtajában állt. A mentők sokkos állapotban szállították kórházba. Kétség sem férhet hozzá, hogy a merénylet célpontja az egyiptomi férfi lehetett. A kérdés csak az, miért, illetve az is. A fővárosban dúló robbantásokkal kísért arab-török bandaháború hátterében mi áll? Fegyverkereskedelem, kábítószer, pénzmosás? Mindennek van-e politikai vonzata, és ha igen, milyen? A budapesti rendőrfőkapitányság szervezetbűnözés elleni főosztályának nyílt nyomozása persze elsősorban nem ezekre a kérdésekre keresi a választ. A legális üzleti tevékenység és piacfelosztás, illetve az illegális fekete piac elosztása lehet az egyik indíték. Tudják-e már, milyen bombát használt a legutolsó robbantó? Konkrét szakértői véleményünk még nincs, és van egy olyan elképzelésünk, hogy nem hoznánk a nyilvánosságra a szakértői vélemény elkészítését követően sem a robbanószer. Ennek mi az oka? Ez a nyomozás érdekei, ezt kívánják. A budapesti rendőrfőkapitány elrendelte az állandó rendőri jelenlétet a Király utcában és a Király utca környékén. Ezekben a razziákban önök részt vesznek-e? Természetesen részt veszünk, ha nem is minden nap, vagy a nap minden órájában személyes jelenléttel, de egy koordinálással, egy értékeléssel, a befolyó információk felhasználásával természetesen ott vagyunk. Egyes hírek szerint a robbantások, illetve az érdekellentétek hátterében a Szürke Farkasok nevű terrorszervezet áll. Erről mi az önök véleménye? Hát remélem, hogy ez csak pesti pletyka. Nekünk a nyílt nyomozásban ilyen jellegű információink nincsenek. A kriminális információi szerint a Dembinszky utcában a török-magyar üzletemberek egyesülete előtt április 10-én pénteken felrobbantott Mercedesből, a merénylet előtt a török Szürke Farkasok nevű terrorszervezet két tagja szállt ki. Értesüléseink szerint a szervezet tagjai egyértelműen merényletek elkövetése miatt érkeztek hazánkba. Különös lenne, ha éppen a magyar titkosszolgálatok nem szereztek volna információt arról, hogy a kurdokat támogató arabok és a szélsőséges Szürke Farkasok egymás elleni leszámolásra készülnek Magyarországon. Márpedig Somogyi Tamás, a titkosszolgálatokat felügyelő tárca nélküli miniszter kabinetfőnöke az utolsó merénylet után 3 nappal azt nyilatkozta, nem tudnak arról, hogy a robbantásoknak van-e nemzetbiztonsági vetülete. Mi eláruljuk, van. Nyilván ők is tudnak arról, hogy az egyiptomi férfi saját bevallása szerint elmúlt évi adózott nyeresége 710 millió forint volt. Hogy a rendszerváltás előtt már ő bonyolította a Bábolna RT-nek az arab világba irányuló export-import ügyeit, hogy 1984-ben a titkosszolgálatok tudta és engedélye nélkül a Közel-Keletről, igaz máshonnan sem, nem akárki telepedhetett le hazánkba, és hogy a most élelmiszerkereskedő férfi az egyiptomi hadsereg nyugalmazott ezredese. És akkor még nem is beszéltünk a többi merénylet célpontjainak eredeti foglalkozásáról. És arról sem, mit tudnak és mit nem akarnak tudni a titkosszolgálatok a belvárost uraló arab nemzetiségű üzletemberekről és a velük szemben álló török vállalkozókról. Hát ideig is eljutottunk, amit eddig... A környező ablakok betörtek és megrongálódott több parkolóautó. A rendőrök egyenlőre nem tudják, mi robbant a sörözőben, mert mielőtt munkához látnak, a helységet statikusok vizsgálják át. Az minden esetre már kiderült, hogy a detonáció előtt 2 autó körözött az épület körül, majd az egyik a szemben lévő sarkon parkolt. Ebből a Mercedesből kiszállt egy 30-40 év körüli fiatalember, és
A szembe jött vele két joggingos, szintén 30-40 év körüli fiatalember, azokkal váltott néhány szót, majd ezt követően bementek a vendéglátóegységbe. Ott egy rövid időt eltöltöttek, jelenleg folynak az adatgyűjtések, hogy egész pontosan mit csináltak bent a helységben. Távozások után nem sokkal következett a detonáció. A szemtanúk elmondása alapján két férfiről fantomkép készült. Őket a rendőrség már keresi, mint ahogyan azt a Mercedes-t és BMW-t is, amelyet robbanás előtt a környéken láttak. Elfogták az Inárcsi szállodát. Betörtek, és több gépkocsi megrongálódott. A szemtanúk elmondása szerint a robbantást megelőzően egy Mercedes és egy BMW kocsi körözött a söröző környékén. Kora reggel idők egyik legnagyobb hatóerejű pokolgépét robbantották fel a Huszár utcai étteremben, amely még nyitva volt, és az alkalmazottakon kívül 10-15 vendég ült a helységbe. Csak a szerencsém múlt, hogy mindössze 4-en sérültek meg könnyebben. Információink szerint legalább 1,5 kilogrammos szerkezetet használtak a merénylők. Az általa keltett detonáció darabokra tépett egy téglafalat. Ennek egy legalább 50 kilogrammos darabja száguldott el két ott ülő vendég között. Kérésükre arcukat nem mutatjuk meg önöknek. Egy hatalmas detonáció, borzalmas ilyen vöröses fény. Kíséretében nem tudtam felmérni, hogy ez most mi, de aztán az ember feleszmél, hogy itt valami robbanás vagy valami nagy durranás történt. Első ilyen tisztán látás a porba, hogy haverok megvannak, élnek, mozognak. Az alkalmazottak órákkal a történtek után sem fogták fel teljesen, hogy mi történt. Rengeteg por, nem kaptam levegőt, és fogtam a fülemet, mert fájt nagyon. Én most sem hallok rendesen, nagyon fáj. A robbantás előtt pár perccel egy BMW-t és egy Mercedes láttak körözni a környéken. Ezekből szállt ki egy 30 év körüli, 170 cm magas, bajuszos férfi és két hasonló korú joggingos fiatalember. Ők néhány pillanatra bementek a sörözőbe. Nem sokkal ezután robbant fel az egyelőre ismeretlen szerkezet. Az üzletvezető azt mondta, hogy nincs ellensége, és elképzelni sem tudja, ki volt a merénylő. Információink szerint korábban az éjszakai élet egyik ismert alakjának érdekeltségi körébe tartozott a kalóztanya. A férfire már többször rálőttek, utoljára egy hoteljére dobtak 4 kézigránátot Balatonfüreden. Azt nem lehet tudni, hogy a vállalkozónak van-e még köze a kalóztanyához, bár a verebek azt csiripelik, hogy mostanában is gyakori vendég volt itt. Kalóztanya nevű sörözőt, melyben néhány vendég és a személyzet tartózkodott. A bent lévők azt sem tudták, mi történik, mit látnak. Port, meg durranást, meg zajt, meg ilyesmit, aztán mindenki menekült. Még mindig nem hallok, azon kívül semmi. A Rákóczi úton volt már végig a füst. Arra ment ki, annyira nagy volt a detonáció is. És akkor jöttem ide rögtön megnézni, és akkor már ki volt hullva minden. Szemtanúk arról számoltak be, hogy tegnap éjjel 11:30 körül egy BMW és egy Mercedes egymás után többször is elhaladt a bár előtt. Az egyik autó megállt, két utasa, akikről fantomkép is készült, bement a szórakozóhelyre, majd amikor mindketten távoztak, akkor robbant fel a söröző. Hogy őnekik az üggyel milyen pontos összefüggésük van, ez még a későbbiek folyamán fog kiderülni. A romok átvizsgálásakor a tűzszerészek olyan anyagmaradványokat találtak, amelyek arra utalnak, hogy a merényletet kézigránáttal követték el. A sörözőt üzemeltető Kft. Vezetője nem tud róla, hogy haragosa lenne, és, mint mondta, fenyegetés sem kapott. További hazai híreink él. 11 óra 21 perckor pokolgép robbant az egykori hági söröző, ma Kalóztanya előterében. A Huszár utca és Munkás utca sarkán található épületben a detonáció idején a személyzeten és a zenekar tagjain kívül több vendég is tartózkodott, köztük egy várandós kismama. Ő ugyan nem sérült meg, ám 4-en könnyebb sérüléseket szenvedtek, közülük 2-t a mentők a helyszínen elláttak, a másik 2-t a mentőkórház ambulanciájára szállították.
A robbanás megrongálta az étterem bejárati ajtaját, az ablakokat, és több utcán parkoló autóban is kárt tettek a szétrepülő fa és fémszilánkok. A szemtanúk szerint a merénylet előtti időben két gyanúsan viselkedő 30 év körüli férfi többször megjelent az étteremben, végül egy harmadik társukkal tárgyaltak ott, ahol később a robbanás történt. Mindhárman a detonáció előtt hagyták el az épületet, egy Mercedes-szel és egy BMW-vel távoztak a helyszínről. A rendőrök éjfél előtt a Rákóczi úton feltartóztattak egy cseh felségjelű BMW-t, utasaik szerbül beszéltek, a helyszínen azonban még nem derült ki, hogy közük lehet-e a merénylethez. A múlt héten az írott sajtó már beszámolt arról, hogy pártházakhoz és megfenyegetett vállalkozókhoz. Bármi megtörténhet. Ezt példák hosszú sorával lehetne illusztrálni. Távozó miniszterelnökünk egyik bölcs megállapítása így hangzott. Ami ma Magyarországon van, az nem közbiztonság. A belügyi tárca rögvest be is nyújtott a pótköltségvetési igényét, amelynek töredékét kielégítette a kormány. Gyors javulásra természetesen nem lehetett számítani, mint a közelmúlt eseményei ezt igazolták. Félek, nem járok messze az igazságtól, ha azt mondom, hogy az új összetételű kabinet sem tud azonnal és látványosan változtatni a helyzeten. Az azonban segíthet, ha különböző intézkedésekkel, a polgárosodás folyamatának támogatásával kiegyensúlyozottabb, kulturáltabb, rendezettebb emberi viszonyok jellemzik majd a társadalmat. Talán az igazságosabb elosztásra való törekvés kevesebb indulatot szül majd, ami az épp lélek egyik előfeltétele. Márpedig épp lelkű emberek nem nagyon szoktak robbantgatni. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a szerkesztő Gál Péter nevében is, akit betegsége miatt ma este én helyettesítek. A Police magazin ma esti témája, ahogy azt már az iménti képsorok is jelezték, a robbantásos ügyek, pontosabban a jó két éve tartó robbantás sorozat. Vendégeink Ignác István, dandártábornok, az Országos Rendőrfőkapitányság bűnügyi főigazgatója, a robbantások ellen felállított munkacsoport vezetője is, Korinek László, kriminológus. Tábornok úr, van valami friss és közölhető híre a nemrégiben lefülelt pokolgépgyár? Amikor a rendőrség kimegy egy robbantás helyszínére, és azon kell gondolkodnia, vagy azt kell felderíteni, hogy egyáltalán a sértett személye ki lehet, ki ez az ember, egyáltalán miről lehet szó, akkor már el vagyunk késve. Kik azok az emberek, akiket fölrobbantottak, illetve akik számíthatnak arra közeljövőben vagy távoli jövőben, hogy netán felrobbantják őket? Végül is vissza kellene menni több évvel az időben. A rendőrség kiválóan tudja, illetve azok a szakemberek, akik 10 évvel ezelőtt még szakemberek voltak, kiválóan tudták, hogy melyek ezek a körök, melyek ezek a személyek, akik ma bármilyen úton, módon legalizálva, legális életté változtatták múltjukat. Ezek nem titkok, ezek nem olyan érthetetlen folyamatok, amivel a rendőrség nem tudna megbirkózni. Azt hiszem inkább, hogy ezek a szakemberek valahogy eltűntek most jelen pillanatban a rendőrségtől. Ezzel lehet magyarázni, hogy nem túl sikeres a rendőrség a robbantásos ügyek felderítésében? Részben. Részben ezzel, részben pedig azzal, hogy az első ügyek, első, második, tizedik, tizenötödik ügyekbe konkrét felderítést nem sikerült elérni. Na most ezt komoly szakemberek elmondták már nem egyszer, nem kétszer, hogy a legjobb megelőzés a felderítési mutatónak a lehető legmagasabb szinten tartása. Beszélhetünk-e arról? Ingatlan. Ezzel a felemás eredménnyel hajtotta végre az 5. kerületi önkormányzat a legfelsőbb bíróság jogerős határozatát. Azt szerint ugyanis a főtaxi jogtalanul járt el, amikor felmondta Neményi Béla 2021-ig tartó bérleti jogát, és ezért a vállalkozót akár karhatalmi segítséggel is birtokba kellett helyezni. Ez a végrehajtás után annyit jelent, hogy Neményi Béla bejutott a területre, a főtaxi azonban nem hajlandó távozni onnan.
További részletek a jó estét Magyarországban. Az OTP-ből elrabolt több millió forint azonban nincs meg. A bankrablás egyik szemtanúja a nyomozóknak elmesélte, hogy a bankrablók durvák voltak. Eddig tisztázatlan körülmények között lövöldözés is zajlott a bankfiókban, de nem sérült meg senki. Őrjöngött szinte, fegyver szorított a hölgyek fejének, az lőtt másodszor. A több millió forintos bankrablás egyik elkövetője a rendőrség nagy megdöbbenésére. A nehéz anyagi gondokkal küszködő újpesti tornaegylet egyik jégkorongozója volt. Azt egyelőre nem tudni, hogy az élsportoló miért választotta a bankrablást. De szerencsétlenségére a rendőrök nem messze a rablás helyszínétől elfogták. Akár csak egy taxist is, akiről nem tudni még, hogy milyen szerepet vállalt a rablásban. 7 óra. Feltételezhetően nem ez volt az első akciójuk. Amatőrök módjára néhány percen belül lebuktak a tettesek. A két férfi sísapkában fegyveresen rohanta le a második kerületi OTP fiókat. A biztonsági őr megpróbálta feltartóztatni őket, de a dulakodás közben az ő pisztolyát is elvették. A felfordulásban az egyik hölgy megcsúszott és megrándult a lába. A rablók több figyelmeztető lövést is leadtak, de szerencsére senki más nem sérült meg. A pénztáros átadta a fegyvereseknek az egyik ügyféltől néhány perccel korábban átvett több milliós köteget, és mivel nagyobb zsákmányra az időzáras pénztárolók miatt nem számíthattak, elmenekültek. A tettesek azzal a taxival akartak lelépni, amelyikkel érkeztek, de egy bolti eladó felírta az autó rendszámát, így a két percen belül kiérkező járőrök néhány sarokkal arrébb feltartóztatták a Mercedest. A rablók ezután futva a rakpart felé menekültek tovább, de közben, ahogy az egy becsületes utastól elvárható, a nem mindennapi fuvarért 5000 forintot dobtak a taxisnak. Egyiküket még a járdán sikerült elkapni, a másik viszont leugrott az alsó rakpartra, és a pénzzel együtt eltűnt a rendőrök szeme elől. Menekülés közben mindketten elhagyták fegyverüket, az egyiket egy néhány héttel ezelőtti rablásnál vették el a biztonsági őrtől. A szökésben lévő férfi csak néhány óráig érezhette magát milliómosnak, mert délután az ártándi határon éppen akkor fogták el, amikor Romániába akart szökni. ...15-én, közel 6 évvel az imént említett postarablás után a Viszkis leintett egy taxi. A Bakcsópontnál álltam, és oda jött hozzám, kérdezte, hogy szabad a taxi, beültünk, és mondta, hogy vigyem az Orfihoz, ott mondta, hogy várjam meg. A férfit már várta a társa, és elindultak, no nem az Orfi, hanem az OTP fiók felé. Mind a két elkövető bemegy az ügyféltérbe, lehajtott fejjel, hogy a kamerákon ne látszódjon az arcuk. Az egyik elkövető, ahogy belép, rögtön a mennyezetbe belelő egyet. A másik elkövető üvölt, hogy bankrablás, és közli az emberekkel, hogy feküdjenek le. Átugrik a pulton keresztül, majd belül a belső részen, ahol az alkalmazottak vannak, ismét eldődül egy lövés. Szintén figyelmeztető? A nyomozás során már kiderült, hogy nem figyelmeztető lövés volt, hanem valószínű, hogy véletlen sült el a pisztolya kezébe, illetve az egyik alkalmazottat megráncibálja a hajánál fogva, amivel olyan mozdulatokat tesz, amire ő nem adott utasítást. Hogyan jutnak a pénzhez? Végig az összes fiókból összeszedik a készpénzeket. Az egyik közeli üzletben hallották a lövöldözést, azonnal értesítették a második kerületi rendőrkapitányság egyik munkatársát, aki jelentette főnökeinek a történteket. Az azonnali intézkedések hatására, és mert időközben az OTP egyik alkalmazottja megnyomta a riasztót, a környéket rendőrök lepték el. A két férfi erről mit sem sejtve beült a várakozó taxiba. Vártam rá, kijött egy másik sráccal, beültek, jöttek ide a Margit hídig, és akkor utána kiugrott a kocsiba. És mi történt utána? Utána én itt jöttem, jött a rendőrautó, kérdezte, hogy utasai, mondtam, hogy kiszálltak itt az aluljáróba, aztán mondtam, félreálljak, azt mondták, igen, félreálltam, és itt vártam egy 10 percet, és akkor jöttek a rendőrök. Ettől a pillanattól megkezdődött az igazi hajsza, a rablók után. Leszaladtunk a Margit híd alá, onnan a Hév megállóba a Békás felől, Megyer felé induló oldalra. Nagyon tele volt, sok utas állt, valószínűleg késett a Hév, nem jött, ezért elindultunk ellenőrizni az utasokat. Majd amikor a peron közepére értünk, a vége felé egy személyre lettünk figyelmes, aki futásnak ered. Ekkor mi is futásnak eredtünk. Felértem a felszínre, itt mellettem buszmegállónál. Akkor a személy, aki előttem szaladt, felugrott ide erre a betonpillérre, kezében egy pisztollyal, ekkor
kétszer felszólítottam, hogy dobja el a fegyverét. Ezt ő végrehajtotta, majd egyfolytában szólongattam, hogy ne mozduljon meg, kezét emelje fel. Közben közelítettem, majd megfogtam jobb kezét, földre rántottam, és akkor érkező társaimmal megbilincseltem. Tanúsított ellenállást, amikor megbilincselték? Nem tanúsított ellenállást. Milyen érzés ilyenkor, amikor egy bűnözőt elfognak ráugrani, és tudják azt, hogy ez most már a miénk? Végül is jó érzés. Volt már ilyen berésze? Még nem. Otthon mit szóltak, amikor megtudták, hogy ön fogta el a viszkis társát? Hát először azt kérdezték, hogy nem-e féltem, de hát erre nem volt idő, hogy féljek. Eszembe se jutott félni. A helyszínen átvettük az intézkedést, azonnal elkezdtük kihallgatni az elfogott elkövetőt, aki annyit segített a nyomozásban, hogy elmondta, hogy egy sportolóról van szó a társában, akinek a beceneve Párduc. Így be tudtuk azonosítani, hogy névre, nacionálira az elkövetőt. Megállapítottuk a lakcímét, ami a Budapest 20. kerületben volt, illetve tudomásunk volt arról, hogy román állampolgár, így azon... Volt a román állampolgár, ugye? Mert azóta megkaptam a magyar állampolgárságot. Igen, volt román állampolgár, azonnal határfigyelőztetést elrendeltük. A lakásban találtak-e valamit? A rendőrség... ...zajlott, de éjszaka többször is összecsaptak a rendőrökkel. Utána egy önmagában abszurd, de Magyarországon szinte normális esetről. A Békés Sabai... Éjszaka Budapesten. Németország legkeményebb ultrái, például a 88-as csoport tagjai is itt voltak. Az akták kamerája nyomon követte az eseményeket, és ott volt akkor is, amikor az ultrák, illetve a skinheadek összecsaptak a rendőrökkel. Azért, hogy ne legyen félreértés, hogy tudnék, megmutathatjuk-e önöknek ezeket a képeket, vagy nem, hadd olvassam fel a törvény ide vonatkozó részét. Aki horogkeresztet, SS jelvényt, nyilas keresztet, sarlókalapácsot, ötágú vörös csillagot vagy ezeket ábrázoló jelképeket terjeszt, nagy nyilvánosság előtt használ, közszemlére tesz, ha súlyosabb bűncselekmény nem valósul meg, vétséget követel, és pénzbüntetéssel büntetendő. Viszont nem büntethető az első bekezdésben meghatározott cselekmény miatt, aki az ismeretterjesztő, oktatási, tudományos, művészeti célból, vagy a történelem, illetve a jelenkor eseményeiről szóló tájékoztatás céljából követi el. Tehát a jelenkor eseményeiről szóló tájékoztatás céljából követi el. Budapest, 1999. február 13-a. 54 évvel azután, a nap után, amikor a náci erők és a szovjet hadsereg összecsaptak a budai várban. A Clark Ádám téren délelőtt 11-kor magyar, német, szerb, szlovák, holland, angol és cseh nacionalista fiatalok gyülekeznek. Budapest, 1999. február 13-a. Szerintük a becsület napja. Folytassuk! Vigyázz! És akik az erkölcsben nem ismertek alkut, bolsevizmusba bevezett halál vigyorgó képében. Ránk már az a feladat, hogy a hazugság, az erkölcstelenség és a szegénység által megnyomorított népünket egy boldogabb, szebb magyar jövőbe vezessük. De nyikor a borba bila práva. Ige lévig lesz ám, en kanf gégén bolsevizmus. Wir verneigen uns in Ehre und Ehrfurcht. Wir unsere Kulturen und unsere Nationen bewahren. Aber eins. And may we hope that never again such slaughter
Happen. Evropští dobrovolní. Budeme bojovat o každou píť Evropy, dokud nepříteli nedojde síla pokračovat v boji. Sláva Evropě. A sláva tým, ktorí zahynú ešte v tomto boji. Ďakujem veľmi pekne. És a német Wehrmacht elesett katonái és tisztjei, a csendőrség tagjai, die gefallenen Soldaten und Offiziere der ungarischen königlichen Armee und der deutschen Wehrmacht und die Angehörigen der Gendarmerie. Megcsináltam a kitörés, megemlékezése van ma. Az osztrák fiaik itt akkor kitörtek. Németek, szlovákok, magyarok, angolok. És keep an interview. No interview. Oh, not interview. Not making interview. A rendezvény katonás rendben zajlik le. A tömeg lassan szétszéled a Kapisztrán téren. Sokan az esti koncert helyszínére indulnak. Ez egy nagyon csodálatos dolog, mert európai ifjúsága itt újra egymásra talált, tehát itt nem a gyűlölet és nem valaki ellen irányul az egész, hanem éppen az, hogy egységbe forjon az európai ifjúsága, egy közös cél, egy közös új, szebb jövő reményében. Budapest, 1999. február 13-a, 21 óra. 25 rohamrendőr ellenőrzést tart a 13. kerületi Viking klubban, ahol 800 szélsőjobbos fiatal bulizik. Az igazoltatásnál kiderül, hogy alábecsülték a tömeg erejét. A skinheadek sörös üvegekkel támadnak, több rohamrendőr megsérül. A környéket néhány perc alatt ellepik a rendőrök. Gyere, vigyázz a kamerásra! Vigyázz a segítséget! Kerekes 13. kerület, kerekes utca. Jász, kerekes. Kurú, gyertek már előre a kurú életbe. Itt vagynak, gyere. Hol a tompám? Itt van Csabi, Csabi, vigyed. Bal a menjenek ki, legyenek szívesen. Hol a kocsi? Megmondtam, hogy menj el, öreg! Te mit vágyálkozz! Úgy jársz, nincs oda! Jól mondom? Jól mondom, hogy nincs oda? Úgy jársz, jól mondom? Parancsol! Egyáltalán nem, hátul van a kezeim, egyáltalán nem. Nem állok ellen. Ide nem bevetés kell, mert nincs felszerelés. Ugye az ezret kellene, akinek megfelelő sisakja van, fejbe dobják, akkor nem álljul el, ide tömegoszlatás kell, bevetés kell. Bajzsok, nekünk is vannak a kocsikban. A rendőrök éppen úrrá lettek a helyzeten, amikor a szomszédos utcában újabb összecsapások kezdődtek.
feet, right? Oh, verdammte Scheiße! Ich kann nicht mehr mit. Néhány feltétlen itt a személy. Neki támadt a rendőröknek, és ezt követően került sor arra, hogy egy komolyabb rendőri fellépést kellett alkalmaznunk. Sajnos ebben az atrocitásban több kollega is megsérült. Budapest, 1999. február 14. hajnali 3:30. Valentin napja. Fölöslegesen önök pontosan tudják, hogy mi történt a múlt hét végén délelőtt a Várban, aztán éjszaka a Viking klubban, és mi történt csütörtökön a skinheadek bírósági tárgyaláson, illetve dehogy is tudják. Maguk az érdekeltek sem tudják most már néhány nap elteltével. Vagy legalábbis nem akarják elmondani. Vagy legalábbis mást akarnak elmondani. Minden esetre emlékezetükbe idézem Don Corleone-t, a Keresztapa című filmből, Coppola filmjéből. Azt mondja, ne gyűlöld az ellenségedet, mert a gyűlölet elvakít. Fővárosi Bíróság, Budapest, 1999. február 18-a, reggel 8 óra 30 perc. 5 nappal a neonácik várbeli felvonulása és a Viking klubban kitört botrány után. A vádlottak padján 8 skinhead. A vád felfegyverkezve elkövetett hatóság elleni erőszak. A tárgyalásra neonáci szimpatizánsok és antifasiszta csoportok tagjai is eljöttek. Megdöbbent és felháborít, főleg ha arra gondolok, hogy a rendőrökkel szembe mernek szállni, akkor hogy ne mernének szembe szállni egy cigányol? Úton útfélen megverhetik őket, vagy agyonverhetik őket, mert hiszen az elmúlt években a rendszerváltás óta több atrocitás történt a cigánysággal kapcsolatban. A tanúvallomásokból nem derült ki egyértelműen, hogy mi is történt a Viking klubban aznap éjjel. A vád először az intézkedő rendőröket kérte a bíróság elé. Felnek szólítva a tömeg, többször is, hogy készítsék elő az igazolványokat, egy rutin ellenőrzés lesz. A biztonságőr elmondta, hogy egy fél óra alatt végzünk, tehát semmiféle provokatív jellegű nem volt ennek a intézkedésnek, pusztán dokumentációs célt szolgál. Iszonyat sok sörös üveg zúdult rá, úgymond, vissza kellett nyomulnunk a sarokba. Vigyázzak! Segítséget! Parancsnokom és egy másik egyenruhás kollégám kijutottak a tranzithoz, a szállítógépjárműhöz, nekik sikerült magukhoz venni a sisakokat, védőfelszerelést, és hívtak erősítést. Milyen út? Kerekes. Kerekes, 13. kerület, kerekes utca. Jász, kerekes. Kurú, gyertek már előre a kurú életbe! Itt vagynak, gyere! Hol a tompám? Itt vagy, Csabi, Csabi, vigyed! Menjenek ki, legyenek szívesen! Kinyitottam az ajtót, akkor megszóltam a rendőrségnek, hogy zárt körül rendezvény folyik. Ők erre azt válaszolták, hogy a rendőrség anyád állja falhoz. Falhoz állítottak, megpróbáltak a fejemet a falba verni, persze ellenálltam, megkérdeztem az intézkedő rendőrt, hogy milyen eljárás ez. Azt mondta, sokat pofázok, letépi a karomat és a hátamba döfi. Megpróbálták a fejemet a falba verni, ez nem sikerült nekik. Akkor már, hogy özöllöttek be a rendőrök legalább 25-en, akkor már verték, ütötték, verték az embereket. Mindenki rakja fel a sisakot! Hol a kocsi Zsolti! Hol a kocsi? Az összes buziára! Én a teremnek a bal szélén álltam, amikor megindult a dobálás, akkor engem eltaláltak a jobb államon. Én lettem volna a videó felvétel készítő, de az emiatt megkiúsult, mert lezsibbadt a bal vállam is, vagy a jobb vállam is, nem tudtam kezelni a videókamerát. Segítséget! Megvizsgált egy orvos, de végül is orvosi ellátás nem igényelt, mert izomzúzódás. Fennálltam szépen, hogy a rendőrök
énekeltek a srácok, hogy nem tudom, kiabálták ezt a zajka, és a rendőrök elkezdték ütni őket. Hát a rendőrök? Hát a zenekar tovább járt? Nem játszott tovább, akkor már leállt a zenekar. Akkor már leállt a zenekar. Ketten cibálják az egyik hátra bilincselkező német bajtársat, ketten még vigyorogva rúgdalják jó ideig. Aztán utána félrelökik, beúzzák a rendőrautóba, akkor volt egy német lány, akinek hátra bilincselték a kezét, őt is kettő rendőr verte. Ő mondta be a németül az adatait, mondta a rendőr, az igazoltatást végző rendőr, hogy magyarul beszél. Meg én magyar vagyok. Akkor a német lány megkérdezte tőle, hogy angolul beszéle. Erre a rendőr azt mondta, hogy megmondtam, hogy magyar vagyok, meg. Akkor befejezte az adatfelvételt, akkor visszaadta az útlevelét, és azt mondta neki, hogy takarodj innen, te német k***ba. De többször hallottam, hogy a rendőrök így beszéltek az igazoltatottakkal, és akkor német k***nek nevezték, illetve cseh kutyának őket. Fölismerte ezeket az embereket, akiket most fölismerte? Igen. Tehát az alapján vittem őket az előállított tűzszerűen. Tehát csak azt mondhatja itt, amiben biztos. Ha nem biztos, akkor azt nem kell mondani. Tehát a két személyben biztos. Jó. Amint meghallottam, egyből kinyitottam az ajtót. Én önnel személy szerint is beszéltem az akció végén, emlékszik erre? Erre nem emlékszem. Együtt beszélgettünk, és kértem önnek a nevét, hogy tudjam, hogy ki volt az, aki ön segítő jelleggel volt jelen az intézkedésnél. Hát akkor nyilván önnek megvannak az adatai. Hát most már biztos nincsenek meg, akkor még megvolt. Na, mert minden rendőrnek megadtam, hogy háromszor így mutattak. Tudom, megadta nekem is. Na jó, hát akkor ennyi. Jó, tehát akkor egyiknek igaz, hogy sétebben akadályozta a beiktás. Jó? Nem, én arról semmit nem tudok, hogy... Melyik rendőr is kultúrálatlanul viselkedett. Hát ha akadályoztam volna a bejutást, akkor a rendőrök még mindig ott kaporognának a vikingot előtt. Akkor a rendőrtakukat kérném. Menj el innen! Te! El lefenni! Norbi, gyere! Norbi! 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 Mondtam, hogy menj el, öreg! Te mit vádálkod? Úgy el, nincs jól mondom? Jól mondom, hogy nincs soga? Úgy el, hogy mondom? Parancsol! Egyáltalán nem, hátul van kezeim, egyáltalán nem, nem állok ellen, egyáltalán nem. Hát a háttér az nyilvánvaló, már évek óta megpróbálják megszüntetni az ilyen jellegű rendezvényeket, mindenhol megpróbálnak nekünk keresztbe tenni, titkosan kell szervezni a koncertjeinket. Szóval a Nemzetbiztonsági Hivatal az, aki minket le akar törölni a térképről. Nagyon sok pénzt költenek a mi figyelésünkre, nem csak magára a skinhead mozgalomra, hanem a magyar nemzeti arcvonal megfigyelésére, amelyhez mint politikai mozgalomhoz tartozunk. Kirakja fel a sisakot! Hol a kocsi Zsolti! Több barátom látta, hogy kinn az utcán öltöztek át néhány rendőr, bomber jackiből és bakancsból egyenruhába. Tehát most ezzel azt szeretném mondani, hogy ezen az alapon bárki kezdhette ezt a sörös üvegdobálást. Az, hogy ilyen kijelentés történt volna, hogy kiválasztunk egy pár szemét, aztán mehetünk haza, szerintem ez nem igazán korrekt, mert akit mi kiválasztottunk, azt, ha jól tudom, kétszer-háromszor kiválasztott, elismertük. A rendőrök és a skinheadek csatája a tárgyalóteremben is folytatódott. Az ellentmondásokkal teli vallomások és bizonytalan szembesítések után egy kívülálló számára nyilvánvaló volt, hogy a tárgyaláson legalább akkora volt a káosz, mint a Viking klubban. 1999. február 18-a, este 3:46. Nem kerültünk közelebb az igazsághoz. Ti is ott lehetnétek. Még egy rúgás szó.
fogdosták lábukkal ott a hátunkat, és igencsak hallatott, azt mondták, hogy Rebeka Auschwitzba, Rebeka Auschwitzba. Hát kérem, ha valami helyzetkép máról, akkor ez az. Megkérdeztük volna természetesen az akcióban résztvevő rendőröket. Fiatal ember, rajta volt az állat, és mondta, hogy hát, mondom, mi van, mit akarsz? Azt, ha hallgasson, feküdjön le, mert lelövöm, nem viccelem, mert volt olyan akcentus, amivel beszélt. A rendőrség egy fegyvert talált a helyszínen, de ennél többet egyelőre nem közöltek. Körülbelül olyan 7:30-8 közötti időben egy 39 éves férfit megöltek. Ez az, ami jelenleg tudható, és a helyszíni szemle folytatódik. Nemrégében kezdődött tanúkutatások és a tanúmeghallgatások folynak. Információink szerint a támadók nem akarták megölni áldozatukat, csak gázpisztollyal fenyegették meg. A férfi ezután állítólag egy szamuráj karddal hadonászni kezdett, mire támadói egy pisztollyal rálőttek. A férfi alvilági kapcsolatairól és vállalkozásairól volt ismert. A rendőrség egyelőre ezeket az információkat nem erősítette meg, az áldozat múltját és kapcsolatait vizsgálják. Elsőként a kriminálisban láthatják a 28 éves Baktay Miklós fényképét, akit emberölés alapos gyanúja miatt keres a rendőrség. Baktay három társával együtt március 12-én kora reggel a 7. kerület Dohány utcában tölt rá egy családra. A négy támadó az épület bejárati ajtajánál várta a későbbi áldozat egyik, 14 éves, éppen iskolába igyekvő lányát. Az egyik símaszkos a fél emeleti lakás bejárati ajtajánál maradt, a másik három bezúdult a lakásba. A három elkövető közül a legerősebb, legmagasabb testalkatú férfi a nagyszülők szobájába ment be, azokat fölébresztve egy pisztolyasakban tartotta. A két másik elkövető a áldozat, illetve a feleségének a szobájába ment be. Itt tartózkodott még a család legifjabbik gyermeke. Őket fölébresztve folyamatosan azzal fenyegették, hogy agyonlövik őket. Az áldozat feleségét idézve azt kiabálták, agyon lesztek lőve, ha nem fekszetek le, feküdjetek le, agyon foglak lőni titeket. Ekkor az áldozat valószínű már feleszmélt, hogy mi történik ott a szobában. A ágya mellett lévő szamuráj karddal megpróbálta megvédeni a családját, így fölugrott az ágyról és elindult az elkövetők irányába. A szobát elhagyta, és kint a halba a család tagjai hallották az első lövést, ekkor a karján érte az áldozatunkat a lövés. Utána még egy lövés dördült, ekkor viszont már fejbe lőtték, és ennek következtében a helyszínen meg is halt. A támadók alaposan felkészültek erre a bűncselekményre, mert a eddigi adatok alapján megállapítottuk, hogy azonos feltehető uniformist viseltek, ami fekete színű volt. A fegyverek, amit az elkövetéskor használtak, három típusú volt. Az egyik egy 9 mm-es Parabellum, a másik egy 9 mm-es Makarov, a harmadik egy Flauber maroklő fegyver, mert a egyik elkövető menekülés közben a helyszínen eldobott. Gyanújuk szerint mit kerestek ennél a családnál? Pénzt, mégpedig egy úgymond zsaronyelven tippet vásároltak meg, mivel a család, egy kereskedő család cipőkkel, illetve papucsokkal kereskedik. A tanúkihallgatás során megtudtuk, hogy a család a pénzét sajnos nem a bankban tárolta, hanem otthon, és közel 10 millió forint volt ekkor a lakásban. Ennek a bűncselekménynek az a sajátossága, hogy ez egy nagyon, idézőjel mondom, profi módon megszervezett és kivitelezett rablásnak induló bűncselekmény.
Itt a nyomozás során sikerült megállapítanunk azt, hogy voltak olyan személyek, akik felvállalták azt, hogy nagyon komoly szervező és tervező munkával előkészítik ezt a bűncselekményt, és ehhez jöttek a szervezés után a végrehajtó személyek, akiknek most már a személye is ismert. Mit kell róluk tudnunk? Róluk azt kell tudnunk, hogy mind köztörvényes bűnöző feltehetően. Azért mondom, hogy feltehetően, mert vannak még azért fehér pontok az elkövetésben, amiket nem értünk, amiket nem tudunk, de van már olyan elkövetőnknek a személyét ismerjük, ezek köztörvényes, többszörösen büntetett személyek. Ők vállalták fel a bűncselekmény elkövetését, megvannak már azok a személyek is egyébként, akik maga a bűncselekményt megszervezték és megtervezték. Gyanújuk szerint most hol vannak a már azonosított elkövetők? Szökésben vannak. Az éjszaka egy külön csapat feladata lett volna a felderítésük és az elfogásuk, sajnos ez nem sikerült. A mostani adataink szerint szökésben vannak. Ennél többet nem szeretnék mondani, mert nagyon remélem, hogy a következő 24 óra vagy a 48 óra fordulatot fog hozni, és esetleg sikerül az elfogásuk. Nem lehet tudni. A kisrabló nem sokkal 9 óra után szökött meg a BRFK Gyorskocsi utcai épületéből. Az RTL Klub információi szerint az előzetes letartóztatásban lévő férfi engedélyt kapott arra, hogy a fogda belső udvarán sétáljon. De ekkor hirtelen átmászott egy 4 méter magas falon, majd a fogda belsejéből egy telefonkábelen ereszkedett le az utcára. A rendőrség szóvivője még nem sokat tud az ügyről. Amit tudunk egyenlőre az az, hogy fekete farmernadrágban, drapszínű pólóban és fehér edzőcipőben szökött meg. A körülményeket most vizsgálják a kollégák, folyik az épületben a helyszínelés, illetve az épület átkutatása. A viszkis rabló ügyvédje szerint Védence szemmel láthatóan már napok óta készült valamire. Voltak bizonyos jelek, amiből erre lehetett következtetni, hogy szinte leszámolt, szóval annyiféle fajta igazságtalanság érte őt, amit ő vélelmezett, hogy szinte kiszámítható volt, hogy megpróbál valamit. A jogi képviselő szerint Ambrus Attila leginkább azt sérelmezte, hogy amikor beismerte tetteit, 12 órán keresztül nem tudott ügyvédjével érintkezni. Emiatt már beperelték a BRFK-t alkotmányos jogsértés miatt. Az ügyvéd szerint az utolsó csepp a pohárban az lehetett, hogy a viszkis rablót emberölési kísérlettel és lőfegyverrel való visszaéléssel is gyanúsítják. Ő úgy vélte, hogy és végig így készült az életében, hiszen 6 éven keresztül követte el ezt a bűncselekmény sorozatot, hogy ezért neki komoly büntetést le kell ülnie. Erre felkészült. Lelkileg felkészült. Ő egy sportember, ő fanatikus, ő határozott. Tehát ő önérzetében érezte magát megsértve, akkor, amikor vele szemben igazságtalanságot tapasztalt. A rendőrség óriási erőkkel keresi a viszkis rablót. Budapesten már délelőtt lezárták a kivezető utakat, sőt a hidaknál is gépfegyveres rendőrök állnak. Fokozott ellenőrzés van a határállomásokon is. A rendőrség 1 millió forintot ajánlott fel a nyomravezetőnek. Fél évet ült 27 fegyveres rablásért és 142 millió forint zsákmányért. Úgy döntött, hogy nem várja meg a bírósági ítéletet, és megszökött a Gyorskocsi utcából. Hogy hogyan sikerült köddé válnia, azt egyelőre csak találgatni lehet. Szakállát leborotválta, majd sétálni indult a Gyorskocsi utcai épületben Ambrus Attila, aztán egyszer csak eltűnt. Miután az őrök felfedezték a szökést, több mint 100 rendőr kereste a viszkist. A nyomozók először az épületet kutatták át, hogy megtudják, a falakon belül vagy azon kívül rejtőzik Ambrus. Véleményünk szerint már nincs az épületben, bár elképzelhető, hiszen az épületnek az átvizsgálása, a kutatás még most is folyik. Annyit tudunk róla, hogy egy fekete farmernadrágban, egy drapszínű pólóban és egy fehér edzőcipőben szökött meg. A rendőrök késő délutánig kutatták az épületben a nyomokat, de azt nem árulták el, miként szökött meg a viszkis. A híradó úgy tudja, hogy Ambrus Attila szétvágott kábeleket csavart össze, és azon ereszkedett le az utcára. A fővárosban szinte valamennyi rendőr Ambrus után eredt, lezárták az utakat, és a Budapestről érkező autókat is átvizsgálták. A Ferihegyi repülőtéren és a határátkelőkön is egyenruhások vártak arra, hogy ott bukkan fel a viszkis. Budapesten kora este is sok helyütt állt a forgalom a fokozott rendőri ellenőrzés miatt. Jugoszláviában két újabb ellenzéki vezetésű város, köztük a vajdasági Zombor sürgette Szlobodán Milosevic jugoszláv elnök lemondását. A belgrádi kormányhoz közel álló erők viszont azt sürgették, hogy a hadsereg térjen vissza Koszovóba.
A szerb csapatok készek egy szlovák tettes beismerte, hogy 500 márkáért hozták át a határon a nagyértékű Audikat. Egy férfit még keresnek, aki megszökött a rendőrök elől. Szerint 40-50 millió forintot is ért az a szlovák rendszámú lopott autókból álló szállítmány, amely hamis papírokkal dél felé minden bizonnyal Jugoszláviába haladt volna, de Budapesten közbelépett a rendőrség akciócsoportja. A sofőrök szlovákiai magyarok. Nekik csak annyi volt a feladatuk, hogy a kocsikat idehozzák a pályaudvarhoz és várjanak azokra, akik tovább viszik az autókat. Váltás helyett azonban a rendőrség akciócsoportjának emberei kopogtattak az ablakon. Az alvásszám ellenőrzésekor derült ki, hogy az Audit körözi az Interpol. A kocsiban ülő három férfi zsebéből aztán még négy szlovákiai kocsi iratai kerültek elő. A banda egyik férfi és nőtagja az ellenőrzéskor nem volt a többiekkel, ők a legtávolabb parkoló kocsival elhajtottak. A szökevények egyike azonban a többieknél hagyta az útlevelét. A rendőrök állítják, a szintén szlovák rendszámú fehér Volkswagen Passatot feltartóztatják a határon, bármerre is mennek. Az autókat úgy hozták át sofőrökkel, akik 500 márkáért hozzák át az autókat, itt a keleti pályaudvar környékén leteszik, itt pihentetik, és innen viszik tovább a megrendelés helyére. A híradónak kamerán kívül hajlandó volt beszélni az egyik 50 év körüli szlovákiai magyar férfi. Ő azt mondta, hogy éjfél előtt indultak Pozsonyból, és azért vállalták el a munkát, mert nehezen élnek meg otthon. Az összes kocsinak hamis papírjai vannak, feltehetően Jugoszláviába vitték volna tovább azokat. A rendőrök szerint egy jól működő csempész hálózatra sikerült rábukkanni. Magyarországon minden évben több milliárd... éves kislányára, akik az áldozattal tartottak hazafelé. A rendőrség jelenleg is nagy erőkkel keresi a 34 éves szerb nemzetiségű férfit, akinél még mindig ott van a fegyvere. Köszönöm szépen. Újjában várakozott egykori élettársára és 3 éves kislányára, akik az áldozattal tartottak hazafelé. A rendőrség jelenleg is nagy erőkkel keresi a 34 éves szerb nemzetiségű férfit, akinél még mindig ott van a fegyvere. Moszkvában ma hajnalban összeomlott egy 9 vezérút 43-as számú ház kapujában várakozott egykori élettársára, aki 3 éves kislányával és az áldozattal tartott hazafelé. A nyomozók szerint a gyerek apja feltehetőleg el akarta rabolni a kislányt. A kapuban dulakodni kezdtek, a nőt ellökte, az őt kísérőre pedig pisztolyából többször rálőtt, aki azonnal meghalt. A rendőrség az önök segítségét kéri. A Petőfi híd budai oldalán brutális kezdődésre a rendőrség akció csoportjával együtt érkeztünk ki. Ők azok, akik minden jelentős bűncselekménynél ott vannak elsőként. A budapesti rendőrfőkapitányság akcióosztálya kis túlzással a fővárosi szupercsapat. Nekik kell az elsők között odaérni a kiemelt bűncselekmények helyszínére. Az ő dolguk, hogy pontosan megállapítsák, mi történt az adott helyen. Életeseknek vagy, akkor mindjárt szólok a központi életen keresztül. Akkor menjünk, gyere! Is meg a tudjuk az elkövetőt, hogy kicsoda, úgyhogy elmenjünk az összes adatáért, mondják az Aldin. Mennek az adatok, én mindjárt srácok. Az akcióosztály egyes műveleti alosztályvezetője Szanyi Albert. A rendőrőrnagy 14 éve tagja az állománynak. Ebből 11 évet itt töltött a Páva utcában az akciósoknál. A lényeg az, hogy mobilok vagyunk. Budapest egész terület a miénk. Sőt, van olyan eset, amikor engedéllyel kell hagynunk Budapestet, mert valakit kergetnünk kell, akit már itt felveszünk a városba, és külön engedéllyel, vagy az én engedélyemben, vagy a központi életvezető engedélyével elhagyhatjuk Budapestet. Ez vonatkozik a gépkocsi visszavásárlásokra, a zsarolásos ügyekben. A munkánk legnagyobb része, tehát a központi ügyet küldései, ami kimeríti magába az emberölés, a rablás, a fegyveres rablás, pénzintézetek elleni rablás, a 6 millió fölötti betöréseket, tehát ami kiemelt betöréses érték, az értékhatár 6 millió feletti. Az őrnagy szobájának falán a külső szemlélő számára rettenetes fotók emlékeztetnek az utóbbi idők bűncselekményeire. Ezek az akciós fiúk sok kegyetlenséget látnak. Hozzászoktak a vérhez, de nem szégyellik, hogy azokban a pillanatokban, amikor kisgyermek vagy csecsemőgyilkosságokkal találkoznak, nos, akkor ők is megtörnek. Mindegyünkben egy nagyon rossz érzés van, mert ez borzalmas. Szóval, amikor egy ilyen kis élet, aki nem tudja megvédeni magát, mert ő
cselekvőképtelen, ő sírni tud legfeljebb. Saját magát majd magyarul megfojtja, mert nem kap levegőt, kihűl, és ott hagyják magára, nem tud segítséget kérni. Borzalmas látvány. Nagyon rossz az embernek a... Hát elég nehéz feldolgozni az emberek ezt magával. Egy emberülést is nagyon nehéz, de egy gyereket a leg... De egy gyerek baleset is megsokkolja mindegyik rendőr kollégámat, pedig hát lépten nyomon minden nap szolgálva találkozunk ilyennel. Biztos önökben is felmerül a kérdés, hogy hogyan lehet ezt a munkát éveken keresztül nap mint nap végezni. Labanc Ferenc 16 éve éli így életét. Ő azt mondja, csak olyanok bírják ki a gyűrődést, akiknek szinte szükségük van az ilyen izgalmakra. Köszönjük az akciócsoportnál, de úgy egyáltalán, akik hivatásszerűen és jól csinálják ezt, amikor hozzáteszem, hogy akik jól csinálják, azok én biztos vagyok benne, hogy kábítószeresek. A kedvenc kábítószerük azt úgy hívják, hogy adrenalin. De enélkül nem tudnak létezni. Otthon unatkoznak, ha nem történik semmi, végük van. Akkor kezdenek el élni, és akkor kezdenek el működni igazán, amikor jön a helyzet, jön a stressz, és ezért mindent megadnak. Ferikém, ti hol vagytok? Most már bent vagyok a Bombó Hemingway-be, vele szembe, és látom az egész pályát. Voltak azonban olyan pillanatok, amikor talán túlságosan is sok volt abból a bizonyos adrenalinból. Egy csecsen csoportosulásnak a felszámolása során az egyik kollégám, akit biztosítottam, az illetővel közelharcba keveredett, és bedugta a pisztoly csövét az elkövető száján. Az elkövető ráfogott a pisztolynak az elsütő szerkezetére, és tovább harcolt. És akkor úgy egy pillanatra átfutott rajtam az, hogy itt most akkor le kell lőni a fejét. Itt most más választás nem lehet, ha itt valami nem történik villámgyorsan, akkor itt egy olyan szörnyű jelenet fog következni, amire talán igazándiból csak filmesek vállalkoznak, és ott ez a szemem előtt fog végre, a szemem előtt fog lejátszódni. Hála Istennek nem került rá sor, sikerült megfékezni az embert, de mondom, a mai napig visszagondolok erre, mi lett volna, hogyha nem, nincs megfejtés. Néha persze a legkeményebb nyomozók életében is vannak olyan akciók, amelyekre utólag maguk is csak mosolyogva gondolnak vissza. Bartos Tamás zászlós elmesélte nekünk azt az esetet, amikor tévedésből egy plakátragasztót fogtak le, mert azt hitték, hogy ő a fegyveres rabló. Pár évvel ezelőtt előfordult, hogy a 11. kerületben fiatal srácokat kiraboltak a Balatonról hazajövett fegyveres rablók. Sértetet beütettük az autóba, a környéken próbáltuk felkutatni az elkövetőket, és egy buszmegálló mellett elhaladva közölte, hogy ott állnak az elkövetők a buszmegállóba. Ott ilyenkor szokásos eljárás szerint, mivel a fegyveres elkövetőről volt szó, lefektettük az embereket, ahogy kell, megbilincseltük, testi kényszert alkalmaztuk, bevágtuk őket az autóba, és mikor megszepenve kérdezt egyikőjük, hogy mi történt, meg miért van ő itt, akkor derült ki, hogy a buszmegállóba tartózkodó plakátragasztó fiú volt, aki sajnos korban megegyezett az elkövetők, és a sértettünk nem mondta, hogy ő nem tartozik az elkövetők közé, csak később, mikor már megtörtént az intézkedés. Az életben persze gyakoribbak a kevésbé vidám helyzetek. Alig, hogy befejeztük ezt a beszélgetést, érkezett a riasztás, hogy Budapest 14. kerületében gyilkosság történt. Az akcióosztály munkatársai most is az elsők között értek a helyszínre. Rövid helyzetfelmérés után kiderült, hogy a tettes szerelemféltés miatt lőtte le áldozatát. Szőke Mihály főtörzászlós elmondta, hogy ezúttal is az akciósok tették meg a helyszínen az első lépéseket. Most elsődlegesen az a bejelentés érkezett, hogy itt lövöldözés történt. Hát elsődlegesen a helyszínre szintén kiérkeztünk, itt állapítottuk meg, hogy egy lövöldözés során egy férfi elhalálozott. Itt is megkezdtük a helyszínen az adatgyűjtést, megállapítottuk, hogy egy ilyen szerelemfértés miatt alakult ki ez a lövöldözés. Az elkövető a feleség jelenlegi barátját vagy ismerősét több lövéssel megölte. A munka első részeit véget ér. Ezek után az akciósztály munkatársai az életvédelmisekkel közösen kezdték meg a tettes keresését. Az, hogy ők kapják el a gyilkost vagy kollégáik, végül is mindegy. A lényeg, hogy elkapják. Kapesten egy OTP fiókot. Az Üllői úti hivatalból 4 millió forintot vitt el. A rablás története azonban egy
hollywoodi szuperfilmben is megállná a helyét, már is kapcsoljuk a helyszínt. Ott van Víg András. Szervusz, jó estét! Mi történt pontosan? Szervusz, jó estét kívánok! Azt, hogy mi történt, egészen pontosan még nem lehet tudni. A történet nagyjából úgy áll össze, hogy körülbelül este 6 óra tájban egy szürke öltönyös, erősen sárga hajúra festett férfi bement a hátam mögött lévő lőrinci, Pest-Szent Lőrinci OTP fiókba. Se szó, se beszéd a levegőbe lőtt, a mennyezetbe lőtt, majd rákiabálta az ügyféltérben tartózkodó körülbelül 5-6 emberre és az alkalmazottakra, hogy feküdjenek azonnal a földre. Ezt ennek a felszólításnak mindenki eleget tett. A férfi átugrott a pulton, és néhány pillanat alatt összeszedett körülbelül állítólag 4 millió forintnyi pénzt, és begyömöszölte egy táskába, és megpróbált a bejáratnál, a főbejáratnál, ott, ahol bejött, ott kimenekülni. Ez nem sikerült neki, mert amikor ő beérkezett és a levegőbe lőtt, akkor a biztonsági őr bezárta az ajtót. A rabló, amikor nem tudott kimenekülni az OTP fiókból, akkor valószínűleg pánikba eshetett, és majdnem két tárat, mert ugye fegyver volt nála, ezt az előbb nem mondtam, majdnem két tárat kilőtt, szabályosan körbelőtte a bejárati ajtó zárát. Ekkor érkeztek a rendőrök a helyszínre, akik a rendőrségre telepített riasztó segítségével gyakorlatilag a rablással egy időben tudomást szereztek arról, hogy itt mi történik, és pillanatok alatt, szinte 2-3 perc alatt a helyszínre érkeztek. Amint a rabló meglátta, hogy egy rendőrjárőr megáll az OTP fiók előtt, azonnal az üvegen keresztül legalább kétszer rálőtt a rendőrre. Szerencsére nem találta el a kiérkező rendőröket a lövés, ellenben a rendőrök viszonozták a tüzet, és ők is többször rálőttek a rablóra. Vélhetően legalább egyszer el is találták, mert nagy mennyiségű vért találtak a helyszínelők az OTP-ben. Amikor a rabló látta, hogy a főbejáraton nem tudja elhagyni a helyszínt, akkor túszul ejtette az egyik biztonsági őrt, és a hátsó kiáratig vonszolta, és ott kinézett az utcára, majd amikor látta, hogy itt még nincs rendőr, akkor a túszt elengedte, és fegyverével és a zsákmányolt pénzzel együtt elmenekült a helyszínről. Szóval azért vannak információink bőven, köszönjük, András. Úgy tudjuk mi itt, hogy osztrák shillinget is találtak a földön, valószínűleg a rabló hagyta maga mögött menekülés közben, illetve egy tárat, amelyet a fegyverhez használt. Tudod-e, hogy ebből sikerült esetleg megállapítani a fegyver típusát, illetve hogy hol keresik most a rablót, aki elmenekült, hiszen, ahogy te is mondtad, olyan súlyos sérülést szenvedett, ami feltételezheti, hogy kórházba kell majd később mennie, vagy egyáltalán orvosi ellátást kell keresnie. Ami a fegyvert illeti, az elsődleges információk szerint 9 mm-es félautomata parabellum típusú pisztoly volt, és ebből két tárat lőtt ki. A sérülései vélhetően súlyosak, mert legalábbis erre lehet következtetni a helyszínen talált vérnyomokból, ezért a rendőrség most ezekben a percekben ellenőrzi a budapesti és a főváros közeli kórházakat. Ami pedig a pénzt illeti, nagy mennyiségű szétszórt bankjegyköteg van még most is ebben a pillanatban is, itt a hátam mögött a bejárati ajtó túlsó felén, amit a rabló hát nem tudott magával elvinni. A földön 10 000-es, 5 000-es bankjegykötegek hevernek, de van valuta is szép számmal. Víg András, Pest Lőrincen, köszönjük neked. Kerületben. A tettes túszt is ejtett, akit később elengedett. A férfi elmenekült, de a rendőrök valószínűleg megsebesítették. A fővárosból kivezető utakat fokozott ellenőrzést hajtanak végre e percekben is. Este 6 óra után néhány perccel egy 175-180 cm magas, kisportolt testalkatú fiatalember lépett be az Üllői út 377 szám alatti OTP fiókba. Azonnal a levegőbe lőtt és az alkalmazottakat a földre kényszerítette, majd a fiókokból a pénzt összeszedte. A főbejáraton keresztül csak a zár szétlövésével menekülhetett volna el, ám a riasztásra helyszínre érkező rendőrjárőr ebben megakadályozta. Tűzharcba keveredtek, feltehetően megsérült az elkövető, mert a helyszínelők bent a helyiségben vérnyomokat találtak, majd az egyik biztonsági őrt túszul ejtette, és vele hagyta el a helyiséget a hátsó kijáraton keresztül. Miután meggyőződött, hogy ott nincs rendőr, akkor a biztonsági őrt elengedte, és így menekült el. Azt továbbra sem tudni, hogy mennyi pénzt zsákmányolt a bankrabló, és még az sem biztos, hogy gyalog vagy valamilyen járművön távozott-e a helyszínről. A kormány
úton a 18. kerületben. Az első információink szerint a rabló egy időre túszt is szedett, és a fegyverét is használta. Munkatársunk már a helyszín felé tart, ahogy megtud valami pontosat, azonnal bejelentkezik a részletekkel. Mégsem lesz biztos az Üllői út 377 számú OTP fiókban. A vonalban, rádiótelefonon jelentkezik kollégánk Velti László. Jó estét kívánok! Szervusz Misi, jó estét kívánok! Köszönöm. Mi történt a helyszínen? Hát ez az, amit ebben a pillanatban senki sem tud megmondani. Fiókba a levegőbe lőtt, majd felugrott a pultra és a bevételt követelte, akkor mintegy 40-en lehettek a helyiségben. Felszólította őket, hogy feküdjenek a földre. A rabló először a főbejáraton akar távozni, mint egy 4 milliós zsákmányával, de akkora már odaért az egyik rendőrjárőr. A tűzharcban a rabló megsérült. A férfi ekkor magával hurcolt egy biztonsági őrt, és a hátsó kijárat felé rohant. A rendőrök ide már nem értek el, így a rabló túszát elengedve elmenekült. Ismét felmerült, hogy itt is a viszkis rabolt. Ambrus Attila ügyvédje, Magyar György azt állítja, hogy védence volt a tettes. Az ügyvéd szerint Ambrus üzenetet is hagyott a helyszínen, a rendőrség azonban ezt cáfolta. Ellopták Deutsch Tamás férfi, aki később a bevétel átadására kényszerítette az alkalmazottakat. A rabló menekülés közben a pénzintézet biztonsági őrét túlszul ejtve próbált meg a hátsó kijáraton kijutni, de mivel az zárva találta, valószínűleg pánikba esett és az ajtóra több lövést adott le. Végül a túszt magára hagyva kijutott a helységből. A rabló sérüléseket szenvedett az akció során, a biztonsági őr ruháján ugyanis vérnyomokat találtak. A pontos összeget még nem tudni, mennyit zsákmányolt a tettes. A rendőrség nagy erőkkel keresi a fegyveres rablót. Fegyvernek látszó tárggyal ismeretlen tettes be 6 óra körül egy kisportolt alkatú, elegánsan öltözött férfi feltűnően sárga hajjal vagy parókával ment be a Pest-Lőrinci OTP-be, ahol az alkalmazottakkal együtt körülbelül 40-en voltak. Többször a levegőbe lőtt, majd a bevételt követelte. Menekülni a főbejáraton keresztül akart, de azt addigra bezárta a biztonsági őr, aki riasztotta a rendőröket is. A rabló megpróbálta szétlőni az árat, de közben megérkeztek a rendőrök, akik tűzpárbajt vívtak vele. A tettes ezután túszként fogvatartva egy biztonsági őrt a hátsó kijáraton keresztül menekült el egy vélhetően piros vagy bordó kocsin. A bankrabló erősen vérezhetett, mert a helyszínen vérnyomokat találtak. Nem tudott minden pénzt elvinni, több kötek forint és valuta maradt a földön. A tettesnél feltehetően egy 9 milliméteres félautomata Parabellum pisztoly volt. Levegőbe lőtt, majd felugrott a pultra és a bevételt követelte. Ekkor mintegy 40-en lehettek a helyiségben. Felszólította őket, hogy feküdjenek a földre. A rabló 4 millió forintos zsákmányával először a főbejáraton akart távozni, de akkora már odaért az egyik rendőrjárőr. A tűzharcban a rabló megsérült. A férfi ekkor magával hurcolt egy biztonsági őrt, és a hátsó kijárat felé rohant. A rendőrök ide már nem értek el, így a rabló túszát elengedve elmenekült. Ellopták Egy 30 év körüli férfi hatolt be az Üllői úti OTP-be, először a levegőbe lőtt, majd a bevételt követelte az alkalmazottaktól. Az ismeretlen tettes a főbejáraton keresztül csak a zár szétlővésével menekülhetett volna el, mert azt időközben a fiók biztonsági őre bezárta. A támadó végül úgy döntött, hogy a hátsó bejáraton távozik, és közben az egyik őrt túlszul ejtette. De miután rájött, hogy ott nincsenek rendőrök, ezért elengedte az áldozatát. A rendőrök vérnyomokat is találtak a helyszínen, így feltételezik, hogy a rabló megsérült. A azonosítása nem volt nehéz. A biztonsági kamerák által felvett képekről határozottan felismerték a nyomozók. Ehhez kapcsolódik nyilvánvalóan a személyzet, az alkalmazottaknak a tanúvallomása, illetve hát a vérnyomokat folyamatosan vizsgálják, de már ez is ezt az eredményt hozta ki. A rabló nem tudhatta, hogy a Lőrinci OTP-t a világ egyik legkorszerűbb bankbiztonsági rendszere védi. Minden lépését digitális kamerák figyelték, melyek a mozgás megörökítő felvételeken kívül több mint 100 jó minőségű fényképet is készítettek róla. Arra pedig esélyesen volt, hogy hozzáférjen az úgynevezett időzáras páncélszekrényben őrzött milliókhoz. A rablás első 20 másodpercében ugyanis legalább 7 dolgozó nyomta meg a rendőrségen jelző riasztó berendezés gombját. Az egész technika, a riasztás, a kamera és a páncélszekrények kifogással működtek, amiben ismétlem a személyzet lélek jelenlétének is nagy szerepe volt.
A tények értesülései szerint a rabló 19 percet töltött az OTP-ben. Ebből negyed órát úgy, hogy a rendőrség már a helyszínen volt és bekerítette az épületet. Azt egyelőre nem lehet tudni, hogy a hátsó kijárathoz miért csak egyetlen rendőrt állítottak, és az sem világos, hogy ő miért nem tudta feltartóztatni az ott kimenekülő rablót. A rendőrök most abban bíznak, hogy a rabló, ha valóban meglőtték, előbb-utóbb orvoshoz fordul. Minden körülmények között a rendőrhatóságot értesítenie kell. Nem feljelentési kötelezettsége van az orvosnak, hanem bejelentési kötelezettsége van. Ha tegnap valóban a Viszkis rabolta ki a pest-lőrinci OTP-t, akkor ez volt a 30. sikeres akciója. De az első, ami után nem lehet nyugodt. Bankrablást Ambrus Attila követte el. Információink szerint a rendőrségi fogdából hónapokkal ezelőtt megszökött Viszkis rabolta ki a Grassalkovics utcai OTP fiókot is. Egyértelműen ki tudjuk azt jelenteni. A kameráinak felvételeit elemezve, illetve a helyszínen talált vérnyomok alapján állapították meg, hogy Ambrus Attila volt a tettes. A Viszkis tegnap kora este 6 óra előtt 1 perccel lépett be az OTP fiók ajtaján. Közölte, hogy bankrablás van, és nem titkolta, hogy ő a Viszkis. Fenyegetésként többször belelőtt a plafonba. A banki alkalmazottak teljesítették követelését és átadtak 10 millió forintot, közben leadták a riasztójelzést. A rendőrök hamarosan megérkeztek a bank elé. Az épp távozni készülő Ambrus észrevette, hogy az egyébként lezárt ajtó előtt hemzsegnek a rendőrök. A magyarországi bankrablások történetében először túszt ejtett, mire a rendőrök riasztották a kommandósokat. Az ajtónál időközben tűzpárbaj alakult ki. Több mint 25 lövést adtak le. A Viszkis is kapott találatot. A nyomozók vérnyomokat találtak a teremben. Ambrus a bank belsejébe menekült, és amikor észrevette, hogy az épület mögött nincsenek rendőrök, a túszt elengedte és a hátsó ajtón keresztül elmenekült. A rendőrség vezetése mindezek ellenére jónak és szakszerűnek ítélte meg a helyszínbiztosítást. Akar fizetni. A társak ezért megfenyegetik, azt mondják neki, hogy megerőszakolják feleségét a férfi saját hátán. Úgy tűnik, a férfit meggyőzik az érvek és fizet, de csak 1 milliót, mint mondja, a többit, tehát a maradék 79 milliót majd később adja oda. A sarokba szorított vállalkozó a rendőrökhöz fordul, a rendőrség és a helyszíni szemlek kamerája is már ott volt az 1 millió forint átadásánál. Hamarosan, ma este láthatják ezeket a megdöbbentő felvételeket, és elmeséljük, hogy az elfogás után milyen furcsa fordulatot vett az ügy. Csütörtökön ismét lövöldözik. Úgy gondolja, hogy valójában nem is történt semmi. Érdekesség, hogy a helyszíni szemle szerkesztőségét ma többen is hívták különböző neveken, hogy meggyőzzenek bennünket, milyen kellemetlen is lenne nekünk, ha leadnánk a felvételt. Hát, ez történt a Kongresszusi Központ parkolójában. A budapesti rendőrfőkapitányság akciósztály nyomozói 11 óra 35 perckor érkeznek a pénzátadás helyszínének közvetlen közelébe. Dénes Elemér, 812 0316. Még ott jegyzőkönyvbe rögzítik a bankjegyek sorszámát, majd mindenki elfoglalja a figyelő helyet. Nem csak kin a parkolóban, hanem a Kongresszusi Központban is. Nem kell. Föl fog tolni számodra. Átszaladunk rajta. Így. Az autóját. Minden. Teljesen. Össze is törhet. Minden. Teljesen. Mondanád. Az a végén, ahol látod az a piros autó. Igen. Azt így. Azt így. Jó. Jó. A 13 óra 5 perckor megérkezik az akciót közvetlenül irányító parancsnok is. Valami nagyon vigyázzatok, jó? Nehogy valaki megsérül, mert akkor baj lesz. Ahogy kimegyünk, ha egyáltalán megjelennek ezek a szép emberek, próbáljuk meg tényleg elkerülni, mert nehogy valakit elgázoljanak, attól is lehet tartani, hogy... A kis Robi 3-4-kor kimegy és megpróbálja kiüríteni az egész területet. A rendőrök 13 óra 25 percre hermetikusan lezárják a Kongresszusi Központ parkolóját. A pénzátadás várató helyének közelében pedig civil ruhás nyomozók foglalják el a két padot. Negyed óra múlva a belső figyelő helyen is elhangzik az utolsó konkrét utasítás. Mindenki vitt egy rajtvonalra. Tehát nincs rihírői, nincs pisi, kaki, addig, ha minden legyen elrendezve. Itt áll mindenki, és várja az ütést. Kész, és utána az úgy kifelé. Jó?
13 óra 54 perckor megérkezik a zsarolás sértettje is. Sértett felállt a helyre, hogy innentől kezdve éles a pálya. Innentől kezdve éles. Jó a bőrcsek is, figyeljetek! Jön még egy ezüst autó. 14 óra 5 perckor feltűnik egy olyan férfi, akinek feltehetően közel lehet az ügyhöz. Nyugi! Ott az oda beáll. Figyeljetek, figyelj ide a csávó! Igen. Álljatok félre kicsit. Igen. Ha a nyomozók nem tévednek, a férfi lassan megközelíti a sértett gépkocsiját. Ez az! Körökön! Mi lesznek, szólják ki, hogy most oda ment a manus, szólják, mi lesznek? Várjál, telefonban. 14 óra 13 perckor az egyik zsaroló felhívja a közelben várakozó társát, és közli vele, jöhet átvenni a pénzt. Figyelj! 14 óra 26 perckor feltűnik a társ, és a zsarolás legfontosabb pillanatai következnek. Az újonnan érkező átveszi az 1 millió forintot. Figyeljetek, ha aláírta, átvette, megyünk. Kocsiknak. Szólja, mi lesznek, készüljön! Valahogy nyomodnak, Ott megy, most meg lassan, figyeljetek! Gyerekek! Szólja, mi lesznek! Majd a Feri szól. Elnevissön valamit a bordó. Bizony. Elnevissön, gyerek jobbról. Szólja Misinek, hogy... Ördög, gyere ide! Nem játszik a bordó. Most itt alá, ott a fehér kocsi, most indul! Szólja izéknek, hogy motorokkal figyelj! Ott a bőrcsek is. Megy a bőrcsek is. A fehér autó nem játszik. Ott van, be az játszik, az tuti. Nem játszik. Na figyeljetek csak! Oda fog beugrani. Ott, de az játszik, gyerekek! Nem biztos. Na figyelj! Nem biztos. Szólja, mi lesznek, hogy készüljön, most így alá, pali a vizé. Figyeljetek, gyerekek! Mondta, hogy álljunk, jobb, ha föláll. Ott a pénz. Elvette a pénzt. Gyerünk! Elvette. Ütés. Most, gyerünk! Elvette a pénzt. Most, gyerünk! A nyomozók a parkoló közelében elfogták a harmadik zsarolót is, aki egy Mercedesben várta a társait.
viszük őket a 12-be, három fő, egy Mercedes van, és hát a pénzt átadták, úgyhogy az elfogás sikerült, úgyhogy erről tudok tájékoztatni, jó? Az igazi izgalmat csak úgy, mint most. A történet nem túl bonyolult. Van egy férfi, aki mobiltelefonját meg akarja javítatni valakivel, később ezt a valakit elkezdi fenyegetni. A sértett magnóra veszi a zsarolót, előre szólok, hogy a zsaroló nyelvezetére érdemes lesz odafigyelni, mert hát nem mindennapos az, amit majd hallhatnak. A lényeg, hogy a rendőrség akció csoportja elfogja a zsarolót, és ez, ahogy már lenni szokott, mindez a helyszíni szemlek kamerája előtt. Ezek az urak valamire készülnek. A háromnál több ember érkezik. Náluk ez mindennapos esemény, önöknek viszont egy kamera segítségével mutatjuk meg, miként fülelnek le egy vidéki zsarolót, aki a fővárosban próbált szerencsét. Amíg az akciósok előkészületeit nézik, elmondjuk, hogy egy fél évig jól működő üzleti kapcsolat végkifejletét akarják most megakadályozni a rendőrök. Egy 23 éves fiatalember fél éve rendszeresen adott el, illetve javítatott telefonokat egy budapesti üzletben. Aztán a dolgok rosszra fordultak. Egy alkalommal két telefont átadott a sértetnek, azzal, hogy szintén javítassa meg, vagy alakítassa át. Sértett elvitte a telefont egy adott szervízbe, ahol közölték vele, hogy a telefon nem javítható, nem átalakítható, mert nem. Ezután felhívta a gyanúsítottat, közölte vele, hogy a telefon nem javítható, vigye el. Soma a sértett a korábbi fenyegetések miatt telefonbeszélgetésüket magnószalagra rögzítette. Most az előkészületi képek alatt ebből hallanak részleteket. Egyértelműen külső beavatkozás során teljesen tökéletesen tönkretették a telefon, tehát teljesen használhatatlan. Na most ez nem az én hibám, úgyhogy nem fizetek. Na most... Mi van? Figyelj, most hiába dugsz a számba még egyszer, biztos, meg jó, egyéb jó, most... Soha. Ettől perc közben komoly néző mindig a hátadnak. Nem érdekel, mi a magyarázom, én szépen megmagyarázom, hogy ez a telefon működött, te elvittetek, le kell jönnek, kezd felidegesíteni magam megint. Miért azt mondom, nem fizetek? Miért nem lehet megbeszélni? Nem agyázzál, ez nem 20-30 ezer forint, ez többször, ez 100 ezer forint. De most miért kell ezért számba dugni egy pisztolyt és meg? Nem érdekel, nem a szárba fogom dugni ezt a pisztolyt, meg fogom te a fejedet, szét is fogom lőni a fejedet. Kis köcsök gyerek. Mi azt, hogy nem fizetek? De komolyabban, mert meglátod, milyen gázba leszek. A magnó felvételen hallott mondatok lényegét a nyomozó érthetőbben és valamivel kulturáltabban fogalmazta meg. Az élet életőr, ha nem fizet. Ez volt a rövid lényege. Holnapi napig add el a szarodat, hogy megfogom, hogy elveszem, de akkor szarrá verlek, de komoly szarrá verlek, úgyhogy életedben nem mész, és már megnyomod a Este 6-ig adok minket határidőt, mert különben komolyan tudom, hol laksz, el fogok menni ez oda. De Rudi! De ne magyarázz, nem kérek kommentált. Ezt mondtam, ez van. Mert nem is mondok semmit, csak meglátod, hogy mi lesz. A gyanúsított meghagyta a sértetnek, hogy senkit se értesítsen erről az üzletről, mert baja esik. Például feljelenti és elviteti. Jól hallották, bár elég ritka eset, a zsaroló a rendőrökkel fenyegetett. Akármilyen akciót próbál szervezni, valakinek szólt. Nagy Isten, valaki, de esküszöm, meglátod, úgy beszopatok titeket, hogy nagyon. Elmegyek 3-4-5 rendőre, a veszélyesben az egy. Kirúgatom, följelentek mind a kettőtöket. Rudi, holnap megbeszélj. De nincs ezen mit beszélni, Este 6 adok minket, határidőt, addig a pénz meglegyen, majd megyek a házatokra. Jó. A rendőrök megérkeztek, igaz, nem úgy, ahogy a zsaroló gondolta. A pénzt és a telefont éppen átvevő gyanúsítottat annyira meglepte a rendőrök érkezése, hogy finoman fogalmazva ennek még a nadrágjában is nyoma maradt. A 23 éves fiatalember most előzetes letartóztatásban van. A gyanúsított most kórházban van. Megsérült az akció során, amikor elfogták. A munkanélküli gyanúsítottnál több rádiótelefon volt, vezetői engedély nélkül használt láncsájának a kulcsa, több mint 100 ezer forint, valamint egy vadászkés és néhány lőszer a hozzátartozó pisztollyal. Volt pisztolya, azzal fenyegette a sértettet, az egy alkalommal volt az üzletben, fejére nem célzott, hanem fejének tartva, közölte vele, hogy fizessen. Hát azt hiszem, ennyi eléges értetnek, hogy jobb belátásra bírja a gyanúsított. A gyanúsítottat lopás miatt már korábban elítélték, és novemberben kellett volna a kiszabott büntetést kifizetni, vagy a letöltést megkezdeni. Most a zsarolási ügyben érintett gyanúsított üzleti ügyeit is vizsgálják a rendőrök. Mindent. Ami felmerül, azt mindent vizsgálunk. Honnan jött a telefon? Ki vette, ki nem vette? Bűncselekményből származik, nem?
Hát ez majd a vizsgálat későbbi szakaszában. A zsarolással gyanúsított fiatalember 1-től 5 évig terjedő szabadságvesztésre számíthat csak ebből az ügyből. Egész propaganda szerint az ismerté vált bűncselekmények száma nem haladta meg a 500 000-t, és állítólag ennek nekünk örülni is kéne. 1999 az elfogások éve is volt. A rendőrség büszkén tudhatta saját sikerének több neves bűnöző elfogását. Többek között Ambrus Attilára és Tribuszer Zoltánnére gondolok. A most következő összeállításban az elmúlt év legemlékezetesebb elfogásai jönnek, olyan is, amit eddig még nem láthattak sehol. Ez volt az egyik leglátványosabb elfogás, amit 1999-ben láthattak nézőink a helyszíni szemlében. Kőkemény zsarolásnak indult az ügy. Aztán ki tudja miért, illetve nagyon is jól sejthető okok miatt az egyik oldalon bírónő édesanya, a másikon jól szituált polgári háttér, az áldozat visszavonta vallomását. A zsarolókból kellemes ügyletfél, mi több, barát lett. A zsarolt összeg tartozássá változott, majd bennünket fenyegetett mindkét oldal. Ráadásul mindent megtettek azért, hogy az elfogás helyszínén készült felvételeink ne kerülhessenek adásba. Sikertelenül. Közel sem volt ilyen érdekfeszítő Nagy József, úri egykori polgármesterének januári kézrekerítése. Persze csak a látványosság szempontjából nem. Maga a tény, nevezetesen, hogy Nagy újra itthon van, sokakat megrázott. A gyilkos elmenekült a helyszínről, ám hiába tudják a rendőrök, kit is kell keresni, eddig nem akadtak a nyomára. Akkor jó, bemennek a lakásra. Az ok hasonló, a végeredmény is, ám mégis egészen más az a gyilkosság, amit novemberben a Mester utcában követtek el. Egy fiatal nő közös lakásukban késsel... Néhány tagját még keresi a rendőrség. Személyi sérülés nem történt. Az áldozat ezúttal egy parkolóautó volt. Az eset egyetlen kárvallottja ennek a kocsinak a tulajdonosa, aki a lövöldözéskor éppen vacsorázott és az étterem ablakából nézhette végig, ahogy szétlövik az autóját. A rendőrség szerint csupán a véletlen műve, hogy ezt az autót találták el a randalírozók. A benzinkútnál két társaság nézeteltésbe keveredett, lövések dörrentek, annyit tudunk, egy személygépkocsi sérült meg, személyisérülésről egyelőre még nem tudunk. Az ügyben nyomozók három férfit hallgattak ki, őket már elengedték. A lövöldözésben résztvevő társaság többi tagját még keresik. Egyelőre csoportos 6 millió forinttal együtt ellopta cége páncélozott furgonját. A 23 éves fiatalember, aki ellen egyébként lopás gyanúja miatt bírósági eljárás folyt, május közepén vitte el a pénzszállító autót, később magához vette a pénzt, majd elbújdosott. Az autót másnap megtalálták Érden, a tettest pedig most fogta el a rendőrség Békásmegyeren lakossági bejelentés alapján. A pénz egy része is meglett. Három mozgó színpad, köztük a TV2 kamionja gördült végig az Andrássy úton. Demszky Gábor főpolgármester a riói és a berlini parádéhoz hasonlította a nagyszabású utcabánt. Szombat éjjel két társaság szólalkozott össze, és a vita késelésig fajult. Azt a Labanc Ferenc előkészületben lévő könyvét, az az alcímmel vagy fölcímmel, hogy a rendőrök bőréért harcol a kirúgott százados. Na most tekintettel arra, hogy önt elbocsátották.
magától adódik a feltételezés, hogy nem ennek a bizonyos szennyesnek a kiteregetésével elég tételt akar-e venni azért a sérelemért, amely önön esett. Végül is lehetne így is magyarázni a könyvírást, viszont érzésem szerint sokkal fontosabb az, hogy ez a nagyon hosszan tartó rendőrségi botrány, mert végül is, hogyha megvizsgáljuk az utóbbi 10-12 év rendőrségi működését, ez botrány egészen a Móri esetig. Tehát ezt a rendőrségi botrányt végül is valakinek már el kell mesélni, valakinek már el kellene mondani, hogy mi van egyáltalán a magyar rendőrségnél, és hogy jutottunk ide, hogy egy Móri eset például 2 órával az elkövetés után feltételezett tettesek vannak, akik 2-3 nap múlva megdőlnek, szóval olyan szakmai melléfogások, tömkelege, hozzá nem értés. Tehát maga az egész rendőrségi működés utóbbi 10-12 éves botrányát írom le végül is. Jó. Ezzel az állítással ön nem áll egyedül, mert hát arra, hogy a rendőrségnél mi van, ugye ebben a stúdióban is elhangzott néhány kijelentés és utalás, Donhauser Lászlótól például, Doszpot Pétertől például, Sándor Istvánt már ne is említsem, ugye a papát, aki rendszeres vendégünk. Tehát valami valószínűleg van. Ezek az urak azonban nem írtak még eddig könyvet, amennyire, illetve hát Donhauser László igen, de hát ő meglehetősen csinyán bánik ezzel a bizonyos szennyessel. Na most a nézők tájékoztatása érdekében elmondom, hogy szennyes vagy nem szennyes, melléfogások vagy nem melléfogások. Ön egy nagyon sikeres kommandónak volt a parancsnoka, ha jól tudom. Ugye ennek a bizonyos kattáni kommandónak, amelyik a csecsen mafiával szemben föllépett, és ha olyan sikeres rendőr volt, akkor nem világos, hogy miért kellett önt elbocsátani, és pedig nem adódik a következő, hogy mindenki sikertel, és az egész rendőrség sikertel, ha egyszer az ön csoportja sikeres volt. Igen, először is nem, tehát nem az én csoportom volt, én tagja voltam ennek az úgynevezett, úgy apostrofált kattáni kommandónak, tagja voltam, aminek volt egy belső operatív magja. Ennek az operatív magnak voltam én az egyik tagja. Na most nem tudom mennyire figyelhető, de hogyha egy kicsit utána olvas, utána néz az ember, akkor azt látja, hogy végül is ezek a majdnem sikeres, majdnem sztárolt zsaruknak egy idő után menniük kell. Ez így van. Ez teljesen törvényszerűen jön, van egy felfutás, van egy rálátás már, van egy hozzáértési szint, és onnantól kezdve, mint hogyha széttörnék a karrierjét, vége lesz, nem tud már semmit, már buta, már nem ért semmit. Miért van ez a parancsnoki féltékenység? Nem parancsnoki féltékenység, egyszerűen úgy veszem észre, és ezeket a jó nevű zsarukat is jól ismerve, akár baráti, akár ellenféli viszonylatban. Egy biztos, hogy egy idő után olyan szinten lát bele egy-egy operatív tiszt, illetve magasbeosztású rendőr, olyan szinten lát bele a rendőrség szervezetébe, hogy ebből két dolog van. Vagy kiugrik, vagy botrányt csinál. Nálam ugyanolyan ezt kell kérdeni, mitől? Az undortól? Igen. Ön azért nem undorodott, meg önt kitették. Egyszer már ez megtörtént, tehát 92-ben már ugyanígy megtörtént. Engem folyamatosan próbáltak kitenni, nincs ezzel semmi probléma, én meg folyamatosan birkózom is velük. Jelen pillanatban is a legfelsőbb bírósági szakban van ez a dolog, el fogja dönteni majd az igazságszolgáltatás, hogy. Most attól függetlenül, hogy az ön ügyének, a személyes ügyének mi lesz a kimenetele? Elhatározta, hogy ezt a könyvet megjelenteti, elhatározta, hogy szennyes tereget, elhatározta, hogy az olajügyekről elmondja azt, amit tud, és ezzel hát nyilvánvaló, hogy bombát akar robbantani, képletesen szól. Igen, ezt a könyvet mindenféleképpen megírom. A Móri eset után döntöttem úgy, hogy tollat kell ragadni, mert ez így tovább nem folyhat, már csak azért is, mert több ártatlan ember a rendőrség hibájából, vagy a rendőrség működése miatt ne kerüljön veszélybe. Nem azért írom le, hogy bomba robbanjon, hiszen úgy is írom, hogy a negatív figurák nincsenek megnevezve, hanem azért írom le,
hogy a mostani... Tehát nem nevezi meg. Nem nevezem meg. Értem. Ismerjenek önmagukra rá, egyébként se érdemes őket megnevezni. Azért írom le, hogy ne adj Isten, ha van egy vagy két vezető, aki ezt meg akarja változtatni, akkor lássa, hogy hol mi mentén lehet esetleg. Most van új vezető, legalábbis országos rendőrfőkapitány. Én nagyon bízom ebbe az új főkapitányba, már csak azért is, mert az első héten megtámadták, úgyhogy csak jó lehet. Értem. Hát Labanc úr, köszönöm szépen, hogy befáradt, és elmondta, amit elmondani tudott. Köszönöm. Értem. Tehát. A nézőktől pedig fájó szívvel, bár de elbúcsúzom. Holnap csütörtökön Forró Tamás lesz a műsorvezető. Én megköszönöm a figyelmüket, viszontlátásra. Az ügyvédnő feljelentést tett. Stábunk mindkét oldalt megkérdezte, nézzük a részleteket. Újabb fordulat történt Tasnádi Péter ügyében. Ezúttal már egy közismert ügyvédnő, Tajsz Andrea is feljelentette a házi őrizetben lévő vállalkozót és az egyik testőrét. A szervezett bűnözés elleni igazgatóság pedig értesüléseink szerint el is rendelte a nyomozást. De nézzük is, hogy mi is történt pontosan. Az ügyvédnő Tasnádi Péter feleségét képviselte egy üzleti megbeszélésen, és állítása szerint ezután történt a baj. Állítólag a vállalkozó Tasnádi Péter életveszélyesen megfenyegette őt, majd az egyik embere távozás közben megpróbálta lelökni az ügyvédnőt ezen a lépcsőn. Megtettem a megfelelő lépéseket, és úgy gondolom, hogy a rendőrség ebben a témakörben majd nyomozni fog. Ennek ellenére nyilván érdemes szót ejteni erről, éppen amiatt, mert elgondolkodtató, hogy 2002-ben Magyarországon egy ügyvédnek, aki az ellenfelet képviseli egy adott ügyben, attól kell tartania, hogy megfenyegetik, tettleg bántalmazzák, illetve ehhez hasonló atrocitások érik. Készültünk elmenni, udvariasan elköszöntünk, és a mai napig nem találok rá magyarázatot, hogy ez miért történhetett meg. De nézzük meg, hogy mit is mond a másik oldal. Tasnádi Péter cáfolja az ügyvédnő állításait. A házi őrizetben lévő vállalkozó egyik szakértője pedig stábunknak megpróbálta elmagyarázni, hogy miért nem történhetett meg az, amit az ügyvédnő állít. Végül is egy 7-8 ember folyamatosan tudja a történéseket, látja a történéseket és hallja a reakciókat. Kicsit furcsa módon válaszolt a Tasnádi úrnak, és hát a Tasnádi úr mondta neki, hogy válasz-e Norváson, hogy takarodjon a házából. Itt, hogyha valaki véletlenül megcsúszik, vagy bármilyen esést szenved el, akkor itt komoly sérülései lesznek. Tehát itt ezt nem lehet megúszni horzsolásokkal. Tasnádi Péter szakértője szerint ez az egész ügy csak kitaláció és semmi alapja nincsen. Én szerintem egy nagyon erős koncepciózus dologról van szó, hiszen ha csak a történést folytatjuk tovább, itt a hölgy ugye kilép, 4 rendőr azonnal tudna intézkedni, hogyha bármi történet elsült volna az ő sérelmére. Az persze mindenképpen elgondolkodtató, hogy az ügyben már a szervezett bűnözés elleni igazgatóság nyomoz. Az is tény, hogy korábban Tasnádi Judit, egyik jogi képviselőjét egy ismeretlen tettes baseballütővel vert össze. Az ügyvéd még ma sem épült fel. És azt se felejtsük el, hogy amíg a vállalkozó előzetes letartóztatásban volt, szintén ismeretlen elkövetők, Tasnádi Péter feleségének a barátját megpróbálták leszúrni. Az akció azonban nem sikerült, mert a barát helyett egy másik férfit sebesítettek meg életveszélyesen. Ezen ügyekben is nagy erőkkel nyomoz a rendőrség, és állítólag már egyesítették a bűnügyeket az Aradi utcában. Stúdiumban Garam Völgyi László, az ORFK kommunikációs igazgatója. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok!